Hare Krishna, everyone. Mindenkinek Hare Krishna. Wonderful to be back for this final session on the sixth canto. Nagyszerű, hogy ismét együtt vagyunk, hogy ezt ennek az utolsó, a sorozatunk utolsó alkalmát megtapasztaljuk. Time flies. Az idő repül. It's already the end of April. Már április végén járunk. And the TOVP here today in Budapest, the Temple of Vedic a TOVP templom csapata itt lesz ma. So this afternoon will be treated to their association. És ma délután élvezhetjük az ő társulásukat. And I'm sure many of you will be here and you can help to contribute to the very important efforts to complete the Temple of Vedic Planetarium. Biztos vagyok benne, hogy sokan itt lesztek délután is, és hozzáteszitek a magatokét ahhoz, hogy ez a hatalmas projekt, a Védikus Planetárium templomának a projektje sikerrel befejeződjék. Bhaktivinoda Thakur's vision. Ez Bhaktivinoda Thakurnak a víziója volt. Srila Prabhupada's dream. Srila Prabhupának az álma. And it's our responsibility to make that a reality. És a mi felelősségünk, hogy ezt valóra váltsuk. So this is the third session on the sixth canto. A hatodik éneknek ez a harmadik alkalma. Anyway, before we really begin, let's start with prayers. Mielőtt belevágunk, először mondjuk el az imákat. Om Gyanantimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. As you're familiar by now, we chant the prayers before we enter into the Bhagavatam. We chant the prayers of Srila Sanatana Goswami. Mint ahogy megszokhattátok már, Srila Sanatana Goswaminak a Bhagavatamhoz intézett imáival kezdjük. The prayers coming from his heart in veneration and in love for the Bhagavatam. Ez egy szívből jövő ima, amit a Bhagavatam iránti tiszteletből és szeretetből írt. And by regularly reciting these prayers, learning these prayers, let them enter deeply into our hearts. És azáltal, hogy rendszeresen elmondjuk ezeket az imákat, megtanuljuk kívülről, azáltal ezek behatolnak a szívünkbe. And let us therefore worship Bhagavatam in a similar way. Akkor mi is így fogjuk tudni imádni a Bhagavatamot. So we do call and response. Akkor most felelgetősbe fogjuk. Sarvashashabdi Piyusha Sarvavaidaika Satphala Sarvasiddhanta Ratnadhya Sarvalokaika Drikprada Sarvabhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Tidaditya Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Prema Varsyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madguru Manmahadhana Mannishtarka Madbhagya Maddananda Namostute Asadu Sadhu Tattayin Atini Chochatakara Hanamuncha Kadachinmam Premna Hrit Kantayospura. Just read the translation in Hungarian. Akkor olvassa valaki a magyar fordítást. Maraji, can you read? A Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az
szárnyából kötődve. Ó, a védett legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse! Ó, te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel, ó, te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Éva Macsi? Olvastam magták életlevelője, ó Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy eloszlassa a falunkba sötétségét, te valójában Krisna vagy, aki visszatér az ég. Krishna Bhakti. Krisna-Bhāgavatam, tisztelettel és hollaton fejlőd neked, olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot élhet, megszólva végül a tiszta Isten szeretetessége múlik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krisna inkarnációiban. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítom, ó nagy gazdagságom, ó megmentő, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes ódoromat ajánlom neked. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szentségteleneket, ó legelesettebbek felszabadítója. Kérlek, soha ne hagyj el. Kérlek, nyilván majd megszívemben és torkomban a Krisna iránti tiszta szeretet kíséretében. Grantha Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. Jai. So, as I said, this is the third session of the 6th canto. Amint mondtam, ez a 6. éneknek a 3. alkalma. You may remember 2 weeks ago we began. Emlékeztek, 2 héttel ezelőtt kezdtük. We heard about the wonderful, inspiring story of Ajamil. Hallottunk az Ajamilnak a rendkívül csodálatos és lelkesítő történetéről. Despite a good upbringing, he got into a sinful way of life. A jó neveltetése ellenére egy bűnös életet kezdett élni. But just because he named his son Narayan, De mint hogy a fiát Nárajannak hívta, at the very end of his life, he called out for his greatest attachment, his youngest son, and in that way was saved from a és az hellish élete végén, mint hogy nagyon ragaszkodott ehhez a kisfiához, a legkisebb fiához, ezért szólította, és ezzel megmentette az életét. So it shows the power of the holy name. Ez azt mutatja, hogy milyen erős a szent név. Like I mentioned, at some point we'll do a japa seminar. Említettem, hogy egyszer majd csinálunk egy japa szemináriumot, Very important topic there. és ez egy nagyon fontos téma. Then, of course, we heard about Daksha. Azután hallottunk Daksáról, This was Daksha number 2. ez a 2. számú Daksa volt. So the same Daksha who insulted Lord Shiva in the 4th canto came the second time. Ugye ugyanaz a Daksa, aki a 4. énekben megsértette az Úr Sivát, visszajött ismét, Son of the Prachetas. a Pracséták fiaként. And this Daksha was again a progenitor. Ez a Daksa maga is nemző volt, And he had 10,000 sons 10 000 fia lett, who were preached to become renunciates és az mind lemondott életrendbe lépett, by our favorite Narad Muni. mert ami kedvenc Nárada Munink révén, They were the Haryashvas. ők voltak a Hari Asvák, And then there were another, how many sons? azt hiszem még 1,000, and they were called the someone, anyone? Savalashvas. tehát ugye akkor lett még 1000 fia, és azok lettek a Szavalasvák. And they were also preached to become renunciates. És ezeket is bepredikálták. So Daksha was very, very frustrated. És Daksa rendkívül bosszús lett ezért. And then last week we discussed Vritrasura. A múlt héten pedig Vritrasuráról beszéltünk. We heard about Indra and how he was in his court receiving immense glorification. Hallottunk Indráról, aki az udvartartásában fantasztikus, erős dicsőítéseket kapott. And in that atmosphere, when his guru walked in, he ignored the presence of his spiritual master. És amikor belépett a lelki tanítómestere, akkor nem vett róla tudomást. They lost their strength, the demigods. És ezáltal elvesztették a félistenek az erejüket. And they began to weaken in relation to the demons, who were
very respectful towards their spiritual master. És ugye a démonokkal való harcukban legyengültek, a démonok viszont nagyon szépen imádták a lelki tanítómesterüket. So then, under the guidance of Lord Brahma, they adopted Vishwarup as their spiritual master. Aztán Brahma utasítására vagy tanácsára Vishwarupát elfogadták lelki tanítómesterüknek. But Vishwarup had relations with the demons also. He was siding with the enemy. De Vishwarupa is valahogyan összeszűrte a levet a démonokkal, és az ő oldalukra átállt. And therefore Indra killed. Ezért Indra megölte. How did he kill him? Hogy ölte meg? Beheaded him. Lefejezte. There was a lot of beheading last week. A múlt héten egy csomó lefejezés volt. And then what happened? Aztán mi történt? Twashta, the father of Vishwarup, was very angry. Twashta, Vishwarupa apja nagyon dühös lett. And he created this demon, Vritrasura. És ezért létrehozta ezt a Vritrasura nevű démont. Vritrasura and Indra had a big fight. Vritrasura és Indra egy nagy csatát vívott. But during that conversation, during the fight, there was a conversation, and Indra began to see that Vritrasura wasn't talking like a demon, wasn't behaving like a demon. De a csata közben ugye beszélgettek is, és Vritrasura úgy beszélt, hogy Indra abból látta, hogy ez igazán nem úgy beszél, mint egy démon, hanem úgy, mint egy nagy bakta. Despite very clearly having the body of a demon. Teljesen nyilvánvalóan a teste az démonikus volt. He was walking and talking like a great devotee. De mégis úgy járt és úgy beszélt, mint egy nagy bakta. Very instructive for us when we look and try to understand who's a devotee. Ez nagyon-nagyon tanulságos számunkra, amikor arról van szó, hogy eldöntsük, hogy ki a bakta. Looks can be deceptive. Don't judge a book by its cover. Ugye a kinézet az sokszor félrevezető, nem szabad egy könyvet a borítója alapján megítélni. And in the end, Vritrasura said, "Okay, well, the deal is that I die here, so kill me." Tehát a végén aztán Vritrasura azt mondta, hogy tehát akkor az az alkú, hogy akkor ölj meg engem. So Indra acquiesced. Indra beleegyezett. And he had, anyway, there's another story, they went to get the bones of Dadichi. Ugye van egy másik történet, hogy a Dadichinek a csontjaiért mentek. And with those bones, Dadichi's selflessness is very exemplary. Dadichinak az önzetlenség az rendkívül példás. With those bones, they made a thunderbolt, and it's with that thunderbolt that Indra actually killed and again beheaded Vritrasura. És az ő csontjaiból lehetett létrehozni azt a ménkűt, azt a mennykövet, amivel aztán Indra meg tudta ölni Vritrasurát. Many different, quite a few stories there. Jó pár történet volt itt. Each one being relevant and very instructive. És mindegyik számunkra rendkívül jelentőségteljes és tanulságos. And we spoke quite a lot last week about service attitude and humility. Múlt héten elég sokat beszéltünk a szolgáló hangulatról és alázatosságról. So naturally, Parikshit Maharaj is curious. Persze, Parikshit Maharaj nagyon kíváncsi. Vritrasura, such an interesting personality. Vritrasura nagyon érdekes személyiség. How is it that this demon, big, ugly, on the side of the demons, fighting with the demigods? Hát, hogy lehet az, hogy ez a csúnya démon, ez a randa nagy testben, akik harcol a félistenekkel. But he's talking like a pure transcendentalist. De úgy beszél, mint egy tiszta transzcendentalista. We went over these 4 verses at the end of the 11th chapter of the 6th canto. Ja, és akkor a 11. fejezet utolsó 4 versével foglalkoztunk. Beautiful verses. Nagyon-nagyon szép versek. Verses 24, 25, 26, 27. 24, 25, 26, 27-es vers. These verses really herald the beginning of pure devotion in the Bhagavatam. Ez az a 4 vers, ami beharangozza a tiszta odaadó szolgálat tárgyalását a Bhagavatamban. Generally what we see up until then is mixed devotion. Amit eddig láttunk, az a kevert odaadás.
Generally, there's individuals who are going through the stages of Krishna consciousness. Tehát olyan baktákkal találkoztunk, akik a Krishna tudatnak a különböző szintjein haladnak végig. And it's interesting to see that journey because as conditioned souls we can really relate to it. És érdemes számunkra meghallgatni ezeket a történeteket, mert mint feltételekhez kötött élőlények, mi ezekhez tudunk viszonyulni. And we can see by example how to get through these stages. És látjuk példákon keresztül, hogy lehet ezeken a szinteken végighaladni. We heard about Kadama Muni and he had darshan of the Lord. Hallottunk Kadama Muniról, aki megkapta az Úr darsanját. The Lord is right there in front of you and he says, what would you like? És az Úr ott van előtte, és megkérdezi tőle, hogy mit szeretnél. And what does Kadama Muni ask for? Mit kér Kadama Muni? Does anyone remember? Valaki A wife of like disposition. Egy könnyed hajlandóságú feleséget. Yeah. So megfelelő természet. Ja, félreértettem, bocsánat. Egy hasonló természetű feleséget. yeah, and then we see Bharat Maharaj Aztán Bharat Maharaj, all the way to Bhava. aki egészen a báva szintig He's a eljutott. Bhava Bhakta, Ő egy báva bakta, ecstatic devotion. extatikus odaadással. When he chants the holy names, then he's experiencing his hair is standing on end. Amikor a szent nevet énekli, akkor libabőrös lesz. He's shivering, he's choked, Reszket, elakad a hangja, he's crying, he's trembling. sír, reszket. So, and in that stage, from that stage he falls. És még erről a szintről is leesett. He's on the doorstep of prema. Ő már a prémának a küszöbén járt. Close, Nagyon közel volt. so close. But we say in English, közel. close but no cigar. It's maybe not such a devotional one anyway. Close but no cigars. Anyway, don't worry, it's okay. Közel volt, de nem annyira. Yeah. Nem egészen. So we see so many different devotees, but Vritrasura is just pure devotion. He's a premi bhakta. De Vritrasura egy tiszta odaadó bakta, egy préma bakta. So then Parikshit Maharaj is curious. He says, okay, so what is the story behind this personality? Parikshit Maharaj megkérdezi, na jó, de mi a története mögött, a fantasztikus nagy személyiség mögött? How is it that this person who's so elevated in consciousness, so pure at heart, he has nothing but love of Godhead in his heart. How is it that this personality became a demon? Aki ennyire tiszta, akinek semmi más nincs a szívében, csak a Isten. Hogy lehet, hogy egy ilyen nagyon nagy személyiség egy ilyen testbe kötött ki? There is always a story behind the story behind the story. Mindig van egy történet a története mögött. And in the Vedic literatures, particularly the Puranas and the Itihasas, there are so many stories within the stories. És a védikus írásokban, a puránákban, az itihászákban annyi történet van. You know, for example, we hear about Prahlad Maharaj and his greatness. Hallunk például Prahlad Maharajról és az ő nagyságáról. Which is in the 7th canto, next time. Ugye a 7. énekben a következő. But then in the Nishinga, so this is the Bhagavat Puran, the Śrīmad-Bhāgavatam, we hear about the pure devotee Prahlad. Tehát ugye ez a Śrīmad-Bhāgavatam, egy tiszta baktáról hallunk, Prahládról. But then in the Nishinga Puran, it gives more insight into his previous life. How did Prahlad become Prahlad? De a Nisimha Puránában megtudhatunk még több részletet arról, hogy Prahlad hogy került ebbe a helyzetbe. And it's like a Az treasure hunt. előző életeiről. The Vedic literatures are like a treasure hunt. A védikus irodalom olyan, mint egy ilyen hatalmas kincses You know, you find a little bit of information barlang. here, and a little bit of information there, and a little bit more there, and you have to piece it Egy all kis together like a információ puzzle. itt, egy kis információ ott, és akkor ezeket szépen össze lehet rakosgatni. We hear about Narad Muni, Hallunk Nárada Muniról, and he speaks about his previous life as a son of a maidservant. és ugye ő az előző életében egy szolgáló nőnek volt a gyermeke. And at the age of 5, he received the association of great souls, Bhaktivedantas. És 5 éves korában megkapta a nagy lelkeknek, a Bhaktivedantáknak a társulását. Very poor, not very good looking, not much opulence, but he got their association, and through that he gained taste for
nem volt gazdag, nem is volt túlságosan jó kinézésű, de mégis megkapta a nagy bölcseknek a társulását. And that is how he became Narad Muni, through that És association. ezen társulás révén lett belőle Nárada Muni. And then at the end of the 7th canto, A 7. ének végén viszont it talks about the life before that. hallunk az előző életéről. Narad Muni was someone called Upabarhana, Így hívták az előző életben. a Gandharva, Ő egy Gandharva volt. who was very beautiful voice, a Gandharva, Ugye egy Gandharváknak nagyon szép a hangjuk, very handsome, nagyon jó kinézésűek, and he was had many girls around, women around him. és hát sok nő rajongta körül, And Lord Brahma had organized a kirtan party, és az Úr Brahma egy kirtan csapatot szervezett, a sacrifice. egy áldozatot, And so Upabarhana came along singing Bollywood songs in the kirtan. és akkor ő viszont egy ilyen Bollywood dalokat kezdett Love songs, you know, ilyen man, woman. szerelmes dalokat kezdett. So Lord Brahma cursed him. Akkor az Úr Brahma megátkozta őt. This environment is for glorifying the Supreme Personality of Godhead. Ugye ez a helyzet, ez arra való, hogy az Istenség legfelsőbb személyiségét dicsőítsük. You come along here Ide jössz, with your self-centered, lusty mood and consciousness. ide jössz érted, ezzel az egoisztikus, kévágyó hangulatoddal, Curse you. That megátkoznak. all of the opulences that you're enjoying now, your beauty, your fame, your voice, Mindaz a pompa, amivel most rendelkezel, a szépséged, a hangod, you will lose it all. mind elveszted. And therefore he became the son of the maidservant in his És next így life. lett belőle a szolgáló lánynak a gyermeke. Yeah, so it's very interesting, in different parts of the Vedic scriptures, you piece together the story. Tehát így a védikus írások, különböző védikus írásokból tudjuk összerakni a teljes történetet. And therefore we have to study. Tehát kell ezeket That's tanulmányozni. one reason why we have to study. Ez az egyik ok, amiért kell tanulmányozni. And this absorbs the consciousness. És így a tudat elmerül bennük. We have to learn how to become absorbed in Krishna consciousness. Meg kell tanulnunk, hogyan merüljünk el a Krishna tudatban. Because ultimately, when we're chanting, we were discussing this yesterday in class, that as we chant, what comes up is whatever's in the heart. Tegnapi leckében is volt erről szó, tehát a dzsapázásról, hogy ahogyan dzsapázol, az mutatja, hogy mi van a szívedben. Whatever thoughts, whatever meditations, whatever distractions come up, that is an indication of what is lying latent within the heart. Azok a gondolatok, azok a mellék gondolatok, mellékvágányok, amikre kerülsz, az mind azt mutatja, hogy mi van a szívedben. So a key aspect of Krishna consciousness is putting Krishna into the heart. That's what it's about. A Krishna tudatnak a leglényege, hogy Krishnát a szívünkbe elhelyezzük. It's a tough task when there are material desires and thoughts which are so densely stuffed into the heart over lifetimes. Igen, de hogyha a szívünk ki van tömve mindenféle anyagi vággyal és anyagi gondolattal, akkor nagyon nehezen megy ez. And therefore we have to really learn to absorb in hearing and chanting about Krishna. Ezért nagyon fontos, hogy el tudjunk merülni abban, hogy Krishnáról halljunk és Krishnáról énekeljünk. Because those thoughts and meditations should penetrate the heart. Ezek a gondolatok és ezek a meditációk, ezek áthatják a szívet. Enter into the heart Belépnek a szívbe. and push out the material. És az anyagit kinyomják onnan. And over time, as one does so over weeks, months and years, És ugye, ahogyan ezt csináljuk heteken át, hónapokon át, éveken át, then when one chants, then more and more Nama, Rupa, Guna, Lila, Krishna's name, form, qualities, associates and pastimes will gradually manifest. és úgy fokozatosan meg fognak nyilvánulni Krishnának a neve, a hírneve, a kedvtelései.
So, yes, today we will finish this 6th canto. Ma befejezzük a 6. éneket. Yeah, so, Parikshit Maharaj's question, who is this Citraketu? Parikshit Maharaj kérdése, ki ez a Citraketu? Citraketu is wondering, Parikshit Maharaj is wondering, he says, Muktanam Bapisiddhanam Narayana Parayana Sudurlabha Prashantatma Kotishvapi Mahamune. He says, out of many, many men, there may be a few who are siddhas, perfected souls. Sok-sok ember között csak kevés szitha, azaz tökéletes lélek van. To become a siddha, a perfected soul, is a huge thing. És az, ha valaki egy szithává válik, az egy nagyon-nagyon nagy dolog. But amongst many thousands of such siddhas, de sok ezer ilyen szitha között hardly one will be a devotee. Alig találunk egy igazi baktát. So please tell me the story of Vritrasura, the backstory of Vritrasura. Akkor légy szíves, tehát mondd el a Vritrasura mögöttes történetet. So then Shukadev Goswami begins to tell this backstory. És akkor Shukadev Goswami elmondja ezt a He történetet. tells Maharaj Parikshit all about the story of Citraketu. És elmond mindent, amit Citraketu történetéről tudni lehet. Citraketu's story is a roller coaster story. Citraketu története az igazi hullámvasút. Yeah, so his last life, Vritrasura's last life. Ez tulajdonképpen Vritrasura előző élete. Yeah. So Citraketu is a great king. Citraketu egy nagy király. He has everything. Mindene megvan. He has wealth, Gazdagsága, beauty. szépség. He has 10 million wives. 10 millió felesége van. Yeah, it's a handful. Ez komoly. Yeah, anyone else? Madhupati Prabhu will confirm. One wife is a handful. Anyone will confirm, not just Madhupati Prabhu, but he's here, so you know. Tehát egy feleség is valami. And vice versa, you know, for És the persze women. viszont, You know, we're not just talking, you know, it's not just one way for a woman. One husband is a handful. ugye egy férj is bőven elég. igaz? Citraketu Maharaj has 10 million wives. Citraketu Maharajnak 10 millió Yeah, felesége Krishna van. small time, he only had 16,108 wives. Krishna nagyon visszafogta magát, ő csak 16.108 feleséget Yeah. vett. So Citraketu has everything he wants. Citraketunak mindene megvan, amit All akar. desires fulfilled. Minden vágya teljesült, Almost. majdnem. No one in the material world has everything. Az anyagi világban senkinek nincs mindene meg. We want everything. Mi mindent akarunk, That's the aspiration. ez a vágy, ez a törekvés, But look around. de hát nézzünk körül. Who has it all? Kinek van meg minden? No one. Senkinek. Only Krishna. Csak Krishnának van meg. Ekale Ishvara Krishna Ara Sabha Britya. There's one Lord, Master, Controller. And that's Krishna. Egy úr van, egy gazda van, egy irányító van. Everyone else is a Britya, is a servant. Mindenki más az szolga. And therefore, we live in a world of duality. Ugye egy kettősségek világában élünk, Okay, so if you want fame, hogyha akarsz hírnevet, then okay, you can have fame. akkor meg lehet szerezni a But hírnevet, then you have no peace. de akkor nem lesz nyugalmad. Okay, you can have wealth. Jó, lehet gazdagság, But then you're constantly fearful of losing that wealth. de akkor meg állandóan azon rettegsz, hogy el fogod veszteni. And people want to be your friend. És az emberek a barátaid lesznek, But why do they want to be your friend? de miért akarnak a barátaid lenni? Yeah. So Muhammad Ali, he said, yeah, I wanted to be rich and famous. Mohamed Ali azt mondta, hogy gazdag és híres akarok lenni. I got that, Megkaptam, but in achieving that, I lost everything else. de ez alatt a folyamat alatt minden mást elvesztettem. Yeah. If you have beauty, Szépség? then great, you got beauty, but then you lose your peace of mind. You're always concerned. When Marilyn Monroe saw one white hair in her head, she locked herself up and never wanted to see anyone else again. Tehát ugye lehet szépség, de az is állandó aggodalommal jár. Akkor Marilyn Monroe felfedezett a hajában egyetlen őszhajszálat, akkor elzárkozott a világtól. So we'll be reflecting on the world a little bit today. Tehát how it akkor most works. ezen fogunk egy kicsit elgondolkozni. Citraketu has everything, Citraketunak mindene megvan, but he wants a son. de szeretne egy fiú. And even though he's got 10 million wives,
Még annak ellenére is, hogy 10 millió felesége van, none of them, they're all barren. They can't give him a son. egyik se tudott adni neki egy fiút. That's Krishna. Ez Krishna. Yeah. So Citraketu is in lamentation. Citraketu szomorkodik. However, through various events which we'll be speaking about, Citraketu achieves a state of enlightenment. De a folyamat során, amit meg fogunk beszélni, Citraketu eljut a megvilágosodáshoz. Through this enlightenment, he becomes a premi bhakta. És a megvilágosodás révén egy préma bhakta lesz belőle. But then poor old Citraketu is cursed. De aztán a szegény öreg Citraketut megátkozzák. And then finally, at the very end of this canto, we'll just be hearing a little bit about Diti, Indra and the Maruts. És az ének legeslegvégén fogunk hallani Ditiről, Indráról és The Maruts. a Marutokról. Diti's sons. Igen, Diti fiairól. Okay. So as we said, Citraketu, he has 10 million wives. Citraketunak tehát, ahogy mondtuk, 10 millió felesége van. But this issue is constantly disturbing him. He does not have a son. De ez a gond, hogy nincs egy fia, ez állandóan gyötri. And he needs someone to hand over the kingdom to. Ugye kell valaki, akire ráhagyhatja a királyságot. A king works so hard to maintain and develop the kingdom. Egy király annyit keményen dolgozik azon, hogy fenntartsa a királyságát. And naturally he wants to pass it on to his child. És természetes, hogy tovább akarja adni a fiának. So then Angira Muni comes to the scene. Azután megjelenik a színen Angira Muni, And he sees the dissatisfaction on the face of Citraketu Maharaj. és akkor Citraketu Maharaj arcán látja az elégedetlenséget. So then Citraketu tells him, I have palaces, I have wealth. Citraketu mondja neki, ott vannak a palotáim, vagyonom van, I have fame and influence. híres vagyok, befolyásos vagyok, I have power and I have so many wives. hatalmam van, annyi feleségem van, But I don't have a son. de nincs egy fiam. I just want a son. Csak egy fiút akarok. It's a simple, very normal request. Olyan egyszerű, hát ez egy normális igény, nem? But I don't have a son. De nincs. So then Angira Rishi engages in a sacrifice. Aztán Angira Rishi csinál egy nagy áldozatot, And through this sacrifice is produced a pot of rice, sweet rice. és ezzel az áldozattal létrehoz egy kis edény, ilyen édes rist. And Angira Rishi tells Citraketu, give this to your chosen wife. És azt mondja Citraketunak, hogy ez a Angira Rishi, hogy itt van ez a rizs, adod az általad kiválasztott feleségnek. By this, a boy will be born in her womb. És akkor ennek a révén egy fiú fog születni. But let me warn you, De figyelmeztetlek, the son that is born, az a fiú, aki meg fog születni, he will be the source of great happiness, az egy nagy-nagy boldogságnak lesz a forrása, but also great distress. de ugyanakkor egy nagyon nagy bánatnak is. Citraketu says, I don't care, just give me a son. Citraketu azt mondja, nem érdekel, csak már legyen egy Have you ever fiú. been in that situation? Ismerős ez a helyzet? You have something, a sense object, what you want, Ugye van egy érzéktárgy, amit nagyon akarunk, and you know in your heart of hearts és így szíved mélyén tudod, that it's going to be painful. hogy ez fájdalmas It's lesz, going to cause you problems. hogy problémák lesznek It's belőle. not just a bed of roses. Ugye az élet nem fenékig tejfel, It's good. But you still want it de még mindig akarod. because you're so attached.
Mert ennyire ragaszkodsz hozzá. You're so emotionally involved. Annyira érzelmileg ragaszkodsz hozzá. The intelligence just can't be effectively engaged in the decision Úgyhogy making az process. intelligencia gyakorlatilag nem jut szóhoz. So Citraketu says, I don't care, just give me a son. Nem érdekel, fiút akarok. Yeah, just give me the sweet rice, I'll give it to my wife, I'll get a son, Adj ezt and my az desires will édes be satisfied. odaadom egy feleségemnek, és akkor a boldogságom, And meg I'll- lesz a boldogság. And I'll think about the problems later. És akkor a problémákkal majd foglalkozunk akkor, amikor Yeah. jönnek. So I think this is quite a common phenomenon. Azt hiszem, ez egy nagyon általános jelenség. Bhagavatam is so relevant for our world. A and our Bhagavatam lives. annyira a mi életünkről szól. Yeah. So they go through the process. Citraketu gives it to his wife, Kritta-dyuti. Ugye a Citraketu odaadja ezt a list a megfelelő feleségnek, And a short time later, Kritta-dyuti is pregnant and she gives birth to a wonderful, beautiful son. és aztán egy idő után ugye a terhesség végén egy gyönyörű fiú születik. And that son is called Harsha Shoka. És ezt Harsa Soka. Sokrának hívják. Yeah, Harsha. Harsa Soka. Harsha means happiness. A Harsa azt jelenti boldogság, And Shoka means Soka distress. azt jelenti, hogy nehézség, fájdalom, So his name szenvedés. is happiness and distress. Úgyhogy hát a neve azt jelenti, hogy boldogság és szomorúság. Citraketu is over the moon. Citraketu rettentő boldog. You know, in Vedic society, particularly when there's a son born, because of this aspect of passing on the inheritance, etc. Ugye a védikus társadalomban, amikor egy fiú születik, ugye ez azzal is összefügg, ugye ott van ez a gondolat, hogy továbbadni a következő nemzedéknek, amik van. There's huge celebrations. Akkor általában ilyen nagy-nagy ünneplést csinálnak. And Citraketu, you know, he feeds the brahmanas, Citraketu lakomát adott a gives brámanáknak, cows and elephants in charity, teheneket és elefántokat adományoz. you know, does so many acts of charity in celebration that at last a son is born. Tehát óriási nagy ünneplés, mert végre valahára egy fiú született. The vacuum in his life has suddenly been filled. Ugye az életének az üressége most be lett töltve. Yeah, have you ever felt like that? Volt már ilyen Yes, érzésetek? something you really wanted, worked so hard for, and then eventually you Valamit get nagyon it. akartál, és nagyon keményen megdolgoztál érte, és akkor végre megszerezted. Right. So naturally, Kritta-dyuti, out of the 10 million wives, Kritta-dyuti became the favorite. Sorry, what's the name? Kritta-dyuti. Kritta-dyuti. Ez a kedvenc feleség lett. Ez a feleség lett a kedvenc feleség. Naturally, she's given him a son. Hát persze, hát ő szülte a fiút. She's the mother of his son. Ő a fiának az anyja. So she gets all of the attention, Minden figyelem az övé lesz. all of the special service. Minden különleges szolgálatot megkap. And what happens to the 9,999,999 co-wives? És mi lesz a 9.999.999 többi feleséggel? They become ever so slightly jealous. Egy icipicit féltékenyek lesznek. Because suddenly they're sidelined. Mert hát hirtelen a touchvonalon kívülre They're kerültek. no longer important for Már nem Citraketu. fontosak. All of Citraketu's focus, attention and devotion goes to his son and the son's mother. Ugye Citraketunak az összes odaadása, figyelme, kedvessége, ez mind a fiúnak és az anyjának jut. Yeah. So we have a phrase in English, they're playing second fiddle. Igen, hát a többi majd másodhegedűs lett. It's good. Yeah? So their envy goes to such an extent. Ez az irítségük olyan szintet ér el, You know, we say green with envy. azt mondják angolul, hogy zöld az irítségtől, Hungarian is yellow. Oh, really? Sárga irítség, elönti őket a sárga irítség. Interesting. Is envy green or yellow? Interesting.
Vajon milyen színű az irigység igazán? Anyway, they get so envious Tehát annyira irigyek lesznek, that they do the unthinkable. hogy a felfoghatatlant elkövetik. Something which, little child, just been born, and they administer poison to this child. És ott van ez a kis fiú, ez még csak most született, és megetetik méreggel. The son which Citraketu had so longed for. Ez az a fiú, akiért olyan régóta vágyott Citraketu. The apple of his eye. A szeme fénye. Yeah? Szeme fénye. Yeah. They killed that very son. Ezt a fiút megölték. I mean, it's quite a lot of, people. I mean, I don't know exactly how they did it. Sok szeméről van szó, nem tudjuk, hogy pont hogy csinálták. But whatever it is, they killed the son. De akárhogyan is megölték ezt a fiút. So Citraketu naturally, when he saw his son was lifeless, amikor Citraketu látta, hogy a fia élettelen, it was like a dagger through his heart. az olyan volt, mint egy tör döftek volna a szívébe. Citraketu came and she just fainted. Jött az anya, a gyerek anyja, és csak elájult. I was shaking the son, please son, Harsashoka, come back, come back. Rázta a fiút, Harsashoka, gyere vissza, gyere vissza. You can't leave us now. Nem hagyhatsz itt minket. But it was too late. De már késő volt. Whatever efforts they made, they called the doctor. Bármilyen erőfeszítést tettek, hívták az orvost. But he was pronounced dead. De kimondta, hogy meghalt. Not a dicky bird. Sorry. So it's just some English people in the room, so it's nice to throw in some English phrases. So Citraketu, he didn't know what to do. He was beside himself with grief. Citraketu teljesen maga alatt volt. And he remembered. Angira Rishi told him, emlékezett, hogy Angira Rishi megmondta, this son will be the cause of great happiness and at the same time great distress. Megmondta a bölcs, hogy ez a fiú, ez nagy boldogságnak és nagy szenvedésnek a forrása lesz. Citraketu went into depression. Citraketu depressziós lett. He had no idea what to do with himself. Nem tudta, hogy mit csináljon magával. What do I do now? Most mi legyen? I've tried everything. Mindent megpróbáltam. My life is a failure. Az életem kudarc. At that time, Angira Rishi came again. Ekkor Angira Rishi ismét feltűnt a színen. This time along with the ubiquitous Narad Muni. És nem egyedül jött, hanem, kivel jött? Hát Nárada Munival. Yeah, and they saw the situation. Látták a helyzetet. And they began to preach to Citraketu. És akkor kezdtek prédikálni Citraketunak. Yeah, he felt he had no reason to live. He couldn't compute the situation, so they began to give him transcendental knowledge. Látták, hogy nem tud mit kezdeni ezzel a helyzettel, úgyhogy adtak neki transzcendentális tudást. They explained that every relationship in this world is temporary. Elmagyarázták neki, hogy ebben a világban minden kapcsolat átmeneti. They explained that just like in a river, two pieces of straw may come together for some time, and then further down they part again. Elmagyarázták neki, hogy ahogy egy folyóban két szalmaszál összetalálkozik, egy idő után megint szétviszik őket a hullámok. In the same way, in this world, two people, they come together in a family relation. Ugyanígy ebben a világban két személy közel kerül egymáshoz egy családi kapcsolat révén. They're together for some time and then again they part. Egy ideig együtt vannak, és utána megint elkülönülnek egymástól. Another example, like two different travelers, separate travelers, they check into a hotel. Vagy úgy olyan, mintha két utas megszáll ugyanabban a szállodában. They have some interaction. Van valami kapcsolatuk, beszélnek a egymással. night, two nights. Egy éjszaka, két éjszaka. And then after some time, again, they part ways and go in their own És aztán egy directions. kis idő múlva majd megint elválnak az útjaik. So in the same way, in this world, we have a mother, we have a father. Ugyanígy ebben a világban van egy apánk, egy anyánk, Brothers, sisters, uncles, cousins.
testvérek, lánytestvérek, fiútestvérek, unokatestvérek, family friends, so many családi relationships in barátok, this world. annyi minden kapcsolat van, But all of them are temporary. de mindez átmeneti. So they encourage Citraketu to develop the vision of eternity. És arra biztatják Citraketut, hogy fejlesszik ki az örökkő valóságra, tehát az örökkő valóságot vegye középpontba. Rise above the temporality of this world. Emelkedjen felül ennek a világnak az átmenetiségén. This one life that we're so fixated with is just one chapter in our own eternal span of life. Ez az egy élet, amivel úgy el vagyunk merülve, az tulajdonképpen csak egy fejezet egy nagyon nagy, hosszú történetben. And actually we are all spirit soul, we cannot die. És mi valójában mind lelkek vagyunk, és mi nem is tudunk meghalni. Whoever you're with now is with you maximum for the course of this life, and that's it. Ugye, aki veled van most, az legfeljebb egy élethosszig lesz veled. So don't become attached to the material body. És tehát ne ragaszkodj ez az anyagi testhez. So in one sense these are strong words, Egyfelől ezek nagyon erős szavak, and it's painful. és fájdalmas. But Citraketu is in a situation in his life where he needs to understand the realities. De Citraketunak most olyan élethelyzetben van, amikor meg kell érteni a realitásokat. And he needs to be, well, not understand, reminded of the reality. He knew. Hát ezt tulajdonképpen ő mindig is tudta, de hát emlékeztetni kellett erre. And this gave Citraketu some perspective and some peace. Ez így Citraketut adott neki egyfajta látásmódot és békét. He began to see that I need to see life through transcendental knowledge. És így az életet már a transzcendentális tudáson keresztül nézte. So it's something to think about for us. Ez olyasmi, amin érdemes elgondolkoznunk. Many times when we're going through the difficulties of life, Sokszor, amikor az élet nehézségei közepette vagyunk, we should offer comfort to others. akkor másoknak is érdemes vigasztalást adnunk. We should offer emotional support to others. Érzelmi támogatást kell adnunk We másoknak. may be a shoulder to cry on, Legyél egy váll, amin lehet sírni. but we must also give transcendental knowledge. Rendben, de transzcendentális tudást is kell adnunk. Because that is what will ultimately distinguish the fire of lamentation in the heart. Ez az, ami fire? The fire of Igen. lamentation. Ez az, ami végül is ki tudja oltani a szívben lángoló fájdalmat. Of course, it has to be administered in a very sensitive way. Persze ezt a gyógyszert nagyon óvatosan kell adagolni, észszerűen. It's not that we dismiss an individual's feelings and emotions. Nem szabad valakinek az érzelmeit így leszólni. But transcendental knowledge is a very powerful immunizer from the ups and downs of the material world. De a transzcendentális tudás az egy nagyon jó vakcina az élet hullámzásai ellen. So, Narad Muni and Angira Rishi then did something amazing. És ezután Narada Muni és Angira Rishi egy döbbenetes dolgot csinál. So this is the first dose of transcendental knowledge for Citraketu Maharaj. Ez volt az első adag transzcendentális tudás Citraketu Maharajnak. And remember, this is Citraketu's journey to Prema. És ne felejtsük, ez Citraketu útja a préma felé. He's an attached king. Ő egy ragaszkodó király. How does he get to Prema? Hogy fog ő a prémához eljutni? There's pain, Persze ez fájdalmas, in the sense of becoming detached from the world. mert fájdalmas elszakadni a világtól. Transcendental knowledge is a very important ingredient. Ehhez a transzcendentális tudás egy nagyon fontos alkotórész, And the sages just want to drive that message home a little. de a bölcsek úgy döntöttek, hogy ezt az üzenetet úgy jó alaposan beküldik. And for that purpose, what do? És ebből a célból mit csinálnak? They bring Harshashoka, this young boy, back to life. Feltámasztják Harsasókát, ezt a kis fiút, feltámasztják.
So Citraketu is just coming to terms with this transcendental knowledge that he's just been given. Citraketu már majdnem belenyugodott ebbe a transzcendentális tudásba, amit kapott. We're not this body, we're spirit, soul. Nem ez a test vagyunk, lelkek vagyunk. Relationship. So my son is not actually dead. He's just transmigrated from one body to another. Az én fiam nem halt meg igazán, csak egy másik testbe átment. Anyway, relationships in this world are temporary. All my relationships are temporary, not just this one. Különben is ebben az életben minden kapcsolat időleges. I shouldn't become too attached. Akkor nem kell nagyon ragaszkodni. And then suddenly, his dead son begins to move again. És akkor egyszer csak a halott fia ismét mozogni kezd. He's alive. Él. Gu, gaga. He begins to speak again. ismét beszélni kezd. Yeah. And Citraketu it's just like a roller coaster, as we said. Ugye, ez tényleg olyan, mint egy hullámvasút. You're alive. Most él. My son, you're alive. A fiam él. You're here, you're with me again. Ó, megint velem vagy. And just look at the bewilderment, the shock, the surprise on his face. Nézd csak az arcán, hogy mennyire meg van döbbenve. He's just overcome with bliss and happiness again. És megint akkor elönti a boldogság. I thought you were dead, you're again, you're Jaj, here, azt hittem you're with meghaltál, jaj, de jó. me. And he's so he's so happy. Nagyon boldog, megint. And then his son looks at him. Fiú ránéz, And he says, who are you? és azt mondja, ki vagy te? Hands off. Hagyjál békén. Okay, that's my poetic license. Ez már az It doesn't say that in költői Bhagavatam. szabadságom, a Bhāgavatam nem ezt mondja. But he says, he's just looking at him saying, I don't know you. Ránéz, és azt mondja, nem ismerlek. And then Citraketu says, don't you recognize me? I'm your father. Nem ismersz meg, mondja Citraketu, az apád vagyok. And the son says, which father? És a gyereknek kérdez, melyik apám? I had fathers, so many fathers in the past. Annyi apám volt már a múltban. I'll have so many fathers in the future. Annyi apám lesz még a jövőben. Maybe you were one of them Lehet, hogy egyik te vagy. for some time, Valamikor te voltál az én apám. but not anymore. De már nem. I don't recognize you. Nem ismerlek. I don't know who you are. Nem tudom, ki vagy. So Citraketu, this all brought it very, very real. This whole philosophy that he had been given, it just made it so deeply real and in his face. De ugye az a sok-sok filozófia, amit hallott, azt most beleverik az orrát. And he saw that this son of mine, who I'm so attached to, is so detached from me. És látja, hogy ez a fiú, akihez úgy ragaszkodtam, hogy ez ennyire nem ragaszkodik hozzám. And you don't have to go through this, your dead son coming alive to have this experience. Nem kell ezen végigmenni, hogy a halott fiunk megelevenjék, hogy ezt megértsük. When the children are young, they're so dependent on the parents. Amikor a gyerekek kicsik, akkor annyira függenek a szülőktől. The child knows no one else but the parents. A gyermek senki más nem ismer, csak a szülőket. Yeah, we said last week, ajata paksha eva mataram kaga, just like a pakshi, a bird, is so dependent on its mother. A múlt héten is volt ez a hasonlat, hogy mint egy kis madárfióka annyira függ a szülőktől. A bird without wings, so it can't go out to hunt itself, so the mother comes and brings nice, juicy eatables. Kis madárfióka nem tud még repülni, ezért az anyukája hoz neki finom kis zaftos kis kukacokat. So the child is so dependent on the mother. Tehát a gyermek nagyon-nagyon függ az anyán. But then as the child grows, de ahogy a gyerek növekszik, that dependence reduces. Ez a függés, ez csökken. And these days, sometimes, often, the children, by the time they're 15, 16, they have no interest in their parents. Bizony tapasztaljuk, hogy amikor a gyerekek elérik a 15-16 évet, már nem érdeklik őket a szülők. And they basically say to the parents,
Who are you? És végül is az, tulajdonképpen az olyan, mintha azt mondaná a szülőnek, hogy ki vagy te? And it's like a dagger into the heart of the És parents. ez olyan, mint egy tőr a szívben. And naturally, the parents have given blood, sweat, and tears to bring up the child, and the child goes off. Ja, a szülők véres verejtékkel nevelték fel a gyereküket, és aztán a gyerek csak úgy kiröppen. I remember when I joined the temple and I was trying to bring some reality to my parents. Emlékszem, amikor beköltöztem a templomba, próbáltam a szüleimet egy kicsit rádöbbenteni a valóságra. Alongside love and emotional support and you know. Tehát ugye amellett persze, hogy szeretetet és érzelmi támogatást próbáltam adni nekik. I just said, okay, your vision is that I get married, have children and do the normal thing. Tudom, hogy azt szeretnétek, hogy én megnősülnék, gyerekeket hoznék a világba, és úgy, hát úgy normálisan élnék. But just look at all of our friends who have children who got married and did the normal thing. De hát most nézzétek meg az én barátaimat, akik mind ugye normálisan viselkedtek, megnősültek, gyerekük van. In my parents' home, the parents stayed with the children. Tehát az én szüleim szülei, azok együtt éltek, együtt laktak a szüleimmel. In India, that's still somewhat the tradition is still there. És még mindig jelen van valamennyire ez a hagyomány. But in the West, it's not. De nyugaton ez nincs. So I would probably live in my own. Yeah. Meaning you lived with your parents, yeah. But this generation, sorry, we're generation down, maybe two. Tehát ugye ez a generációk, ez egy kivétel inkább a nyugaton. Yeah, it's different. I'll just fly off, fly the nest and do my own thing. Kirepülök a fészekből, azt csinálom. We'll see each other every couple of months. We'll see each other every couple of months. Ja, és így néhány havonta egyszer találkozunk. You'll be able to see the grandkids every 2 months, maybe, if you're lucky. Két havonta láthatják az unokákat. And how much will I practically really be able to fulfill your desires to your satisfaction? És mennyit tudok én a gyakorlatban, mennyit tudok tenni azért, hogy ők elégedettek legyenek? That's the reality of life these days. A mai életben ez a realitás. And it's a sad reality. Egy szomorú valóság. But you can see that this world is built to ultimately help us to understand that this is not my home. De ez végül is ez is annak a része, hogy végső soron megértsük, hogy ez a világ nem az igazi otthonunk. So in this way, Citraketu is given this message loud and clear. Ilyen formán Citraketu egyértelműen megkapja ezt az üzenetet. Actually, it reminds me of another story from the Mahabharata. Ez emlékeztet engem egy másik történetre a Mahabharatból. Arjun has Abhimanyu. Arjunnak ott van Abhimanyu, 16 years old. 16 éves. He's killed by 7 of the greatest warriors on the planet who all ganged up on him at once. A bolygó 7 legkeményebb harcosa öli meg. It was a brutal murder. It wasn't even a fight and he died valiantly on the battlefield. It was a murder. De ez nem is volt egy igazi harc, ez egyszerűen csak egy gyilkosság volt. Yeah. And Arjun was so pained. Arjunnak ez nagy fájdalmat okozott. My son, 16 years old in the prime of his youth. Ez a 16 éves fiam, aki a ifjúsága legszebb idejében volt. Definitely one of the heirs to the throne. Aki természetesen az egyik trónörökös volt. And he was murdered in this way. És ilyen csúnyán megölték. And my wonderful, lovely, amazing son Abhimanyu. Ez a csodálatos, kedves, fantasztikus fiam, Abhimanyu. So that evening, Arjun was just lamenting. Azon este Arjuna csak panaszkodott. Of course, he'd taken a vow that he would kill Jayadrat, who was key in the killing of Abhimanyu. És fogadalmat tett, hogy megöli Jayadrat, aki a központi figura volt ebben a tettben. But he was just lamenting over the loss of his son. De mégiscsak síránkozik a fia elvesztése miatt. And Krishna knew that
Arjun has to get over this and quick in order to continue fighting. És Krishna tudta, hogy Arjunának nagyon gyorsan túl kell ezen lépni azért, hogy folytassa a harcot. So then Krishna took Arjun on a little journey. On a what journey? A little journey. Krishna egy kis utazásra elvitte Arjunát. Does anyone know this story? Some of you Valaki ismeri a történetet? They went to the heavenly planets. Elmentek a mennyei bolygókra, And there was Arjun. és ott volt Arjuna. Abhimanyu. Ott volt Abhimanyu. And Arjun saw Abhimanyu. És Arjuna látta Abhimanyu. And he ran to Abhimanyu. És oda szaladt hozzá. He said, my son, Fiam, you're here. itt vagy. You're alive. Élsz. And he hugged him. És megölelte. And he's touching him, touching his body, So Mother Yashoda does when Krishna comes back from the forest. Ugyanúgy, mint Yashoda anya, amikor Krishna visszajön az erdőből. Are you in one piece? Megtapogatja, hogy egybe vagy, rendben She touches over here, she touches every part of his body, making sure you're okay, you're in one piece, any injuries. She's looking at his feet to make sure that they haven't been megnézi a lábát, hogy nem lépett none of the thorns have been pierced his feet. His hair it's described that his hair are filled with the dust which has been thrown up by the hooves of the cows. És megnézi, hogy a haját, amin ott van a por, amit a tehenek lába vert fel. And in this way, the mother's love, the love of the parents for the child is so undying, unceasing, so deep. Szeretetét így fejezi ki. It's so deep, it's so unceasing, so beautiful. Nagyon szép, így kifejezi a szülő a szeretet. And Arjun is just so elated to see his son again. Arjun teljesen oda van, hogy jaj, de jó, hogy a fia él. And the thought that he's still alive. És ez a gondolat, hogy még mindig he can still be with him, they can still associate. Hogy még mindig, akkor megint együtt lehetnek. And very similar, Abhimanyu looks at him and he says, who are you? És ugyanez történik, Abhimanyu rán, és azt mondja, ki vagy te? What are you doing? Mit csinálsz? And Arjun's like shocked. Arjuna teljesen lesokkolja ezt. And he's so pained. És nagyon nagy fájdalmat okoz. Krishna tells him that Abhimanyu had been cursed. Krishna megmondja, Abhimanyut megátkozták. He was cursed to come to the earthly planet for 16 years. Megátkozták, hogy le kell jönnie a földi bolygóra 16 évre. And therefore everything that happened was but an arrangement. És minden, ami történt, az egy elrendezés része volt. Because the Kauravas had created this strategic circle. A Kauravák ezt a stratégiai kört csinálták. Chakravyuh, in order to trap Yudhishthira Maharaj. Azért, hogy csapdába csalják Yudhishthira Maharajot. Because Jayadratha had taken Arjun far, far away in battle. Mert a csatában Jayadratha elvitte Arjun nagyon messzire. Jayadratha had one boon. Jayadrathának volt egy áldása. That he could fight with Arjun for a day and remain undefeated. Hogy egy napig harcolhat Arjunával úgy, hogy nem győzi le. And therefore he used that boon in order to take Arjun away in battle. És ezt az áldást arra használta, hogy Arjun távol tartsa a csatatérről. Arjun was the only qualified person to go into the strategic circle, fight with the relevant warriors, and then come back out. Tehát Arjuna volt az egyetlen személy, akinek megvolt az a hatalma, hogy ebbe a varázskörbe belépjen, ott harcoljon, és utána kikerüljön belőle. One evening, Arjun was telling Subhadra all about this formation. Egyik este Arjuna mindent elmondott Subhadrának erről a formációról. At that time she was pregnant. És akkor Subhadra állapotos volt. For entering in to the strategic circle, Subhadra was awake. Awake. Tehát hogy ahhoz, hogy belépjen ebbe a körbe, Subhadra ébren maradt, vagy ébren volt. Nem? Ébren volt, amíg mesélte neki. Ja, ébren volt, amíg mesélte. So she was attentive and therefore hearing. Tehát Subhadra figyelt, tehát hallott. But for the second half, she's,
A Kshatriya is going to find this, like the most engaging thing in the universe. Egy Kshatriya azt gondolná, hogy ez az egész univerzum a legizgalmasabb történet. But for Subhadra, it began to become a little boring. De Subhadra egy kicsit elbóbiskolt. And therefore she fell asleep. És aztán végül elaludt. And so did Abhimanyu. Sorry? And therefore so did Abhimanyu. Because she was pregnant with Abhimanyu. Aha, igen. Fú. Tehát így tett Abhimanyu is. So Abhimanyu also fell asleep. Fell asleep. Tehát ugye ő vele a méhében levő Abhimanyu is elaludt. And therefore Abhimanyu knew how to enter into this strategic circle, but not how to get out. Ilyen formán Abhimanyu tudta, hogy kell bemenni ebbe a varázskörbe, de nem tudta, hogy kell kijönni belőle. But he said, Yudhishthira Maharaj, I will do this, you don't go. De azt mondta Yudhishthira Maharaj, megcsinálom. Because if Yudhishthira was captured and defeated, then the Pandavas lose the war. Mert abban az esetben, ha Yudhishthira Maharajot foglyul ejtik, akkor az vége, akkor kész a pándaváknak. And therefore Abhimanyu was cursed, which was an arrangement in the heavenly planets. Ugye a mennyei bolygókon Abhimanyut megátkozták. In order to descend for that one day, the 13th day of the 18-day battle. És pusztán azért jött le, azon az egy nap miatt jött le, ami a 18 napos csatának az utolsó napja. So that he could save the Pandavas from defeat. Azért, hogy ők meg tudja védeni a pándavákat a vereségtől. So everything has a story behind the story. Minden történet mögött van egy történet. So yes, in this way, very similar, Citraketu got another dose, a second dose of philosophy. Ilyen módon kapta meg Citraketu Maharaj a filozófiának a második adagját. Are there any questions? Van-e kérdés? A few minutes and then we'll have a break. Mert pár perc múlva akkor lesz egy szünet. If there's no questions so far, then we can go for a 10-minute break. Yeah, okay. Akkor most lesz egy 10 perces szünet. Szeretném kérdezni, hogy miért volt arra szükség, hogy visszahozzák az életbe a fiút? Mikor Question: why was it necessary to bring the boy back to life? What this does is that, okay, so the sages are talking about how temporary life is, this life, and the relations in this life. Csak megismétlem a felvétel miatt a kérdést, tehát hogy miért volt szükség arra, hogy visszahozzák a fiút az életbe. A bölcsek, azok elmondták a filozófiát. And philosophy is great and wonderful. Persze a filozófia az nagyszerű, meg csodálatos. But few people can just take philosophy and really internalize it and practice it. Tehát nagyon kevés ember képes arra, hogy meghallja a filozófiát, magáévá tegye, és gyakorlatba ültesse. So first class means you can hear and learn. Az első osztály az, hogy tudsz hallani és tanulni. Second class means you see and learn. So you see the experiences of others, those around you. A másodosztály az, hogy valaki látja, hogy mi történik, és abból tanul. And third class means you learn through personal experience. Harmadosztályú tanulás az, amikor valaki a saját tapasztalataiból tanul. So, wonderful philosophy, yes, we're spirit souls, no one dies. Csodálatos filozófia, igen, mi lelkek vagyunk. And yes, all relationships are temporary. Igen, minden kapcsolat átmeneti. Like straws coming together in a river and then parting. Ugye az életben a szalmaszálak találkoznak, aztán ismét szétválnak. But when Citraketu's son comes back to life, tehát azért, amikor Citraketu fia visszatér az életbe, his life and soul, his everything, his greatest attachment comes back. Az ő mindene, a szíve, lelke visszajön. And says to him, face to face, eye to eye, I've moved on. I don't know who you are, and I don't care. És aztán belemondja az apja képébe, hogy nem tudom ki vagy. I don't care. Nem érdekelsz. I'm gone. Végem. Elmentem. Our relationship that lasted, I don't know, a few days, months. A kapcsolatunk, ami egy pár napig vagy hónapig tartott, annak annyi. Is finished. Vége. I've moved on.
I've moved on. Én már tovább léptem. And you should too. És te is lépj tovább. Citraketu just saw this detachment. Citraketu látta ezt az elkülönülést. No more dependence. Nem függ többet tőle. Another story. Another story to depict this. Már egy másik történetben van Similar benne. principle, although different in detail. Ugye ez egy hasonló elv, legfeljebb a részletek mások. So Bilva Mangal Thakur Bilva Mangal Thakur it's described how he was brought up in a very religious way. ugye ő egy nagyon vallásos családban nevelkedett. Very learned, very cultured, very Brahminical. Nagyon nagy tudású, nagyon művelt, nagyon brahminikus. But somehow he became attached to a prostitute. De valahogyan mégiscsak ragaszkodás fejlődött ki benne egy prostituált iránt. And he began to visit her regularly. És aztán rászokott arra, hogy rendszeresen látogassa ezt a prostituáltat. One day his father died. Egy napon az apja meghalt. And he was doing the last rites for his father. És akkor hát ugye az apjának a temetési szertartását végezte. And he told the priest, És mondta a papnak, make it quick. Siess. I have a business to do. Nekem dolgom van. So the priest does things quickly and Bilva Mangal Thakur can't wait to get away. És a pap csinálja dolgát sietősen, Bilva Mangal Thakur alig várja, hogy már mehessen. In order to meet his lady friend. Hát persze azért, hogy találkozzon a hölgyel. That night there was a huge storm. Aznap éjjel egy hatalmas vihar volt. It was raining very heavily. Zuhogott az eső. Didn't put him off. It didn't distract him or put him off. Nem tudta elrettenteni a céljától. In order to get to her, he had to negotiate a river. Ahhoz, hogy hozzá jusson, át kellett menni egy hídon, egy folyón. And that river was flooded. A folyó kilépett a medréből. Usually there's a boatman would take him across, but it was Általában flooded. szokott ott lenni egy csónakos. So then he had to swim across the river. Így át kellett úszni a folyón. Along the way, when he was going across the river, he grabbed hold of what he thought was a log. A úszás közben belekapaszkodott valamibe, amiről azt hitte, hogy az egy rönk. It was a És akkor corpse. kiderült, hogy ez az nem egy farönk, hanem egy hulla. And it didn't distract him, didn't deter him. Még ez se térítette el a céljától. He didn't get the message. Nem értette az üzenetét. So he carried on across. Ment tovább. And then he comes to her quarters, her house. Akkor eljutott a nő házához. And he's knocking on the door, but in a storm, who's going to open the az door? ajtón, de hát egy hatalmas vihar van, nem hallják. Obviously there's no text messages. Hey, I'm just downstairs. Nem tudott SMS-t küldeni, hogy itt vagyok a kapuba. So then he's so determined, he climbs up the wall. Úgy döntött, hogy akkor fölmászik az erkélyre. And as he's climbing, he holds on to a vine, but it's És belekapaszkodott, azt hitte, hogy egy indába, de közben egy kígyóba kapaszkodott. undeterred. Rendíthetetlenül. And eventually, after all of this, leaving his father, the storm, the river, the snake, Mindezek után ugye otthagyva az apja testét a folyón, a kígyó, minden, he just bungles through the window. és beugrik az ablakon. And there he is, at her feet. Na, és csak megérkezett a nő lábainál. Chintamani is her name. He's at Chintamani's feet. Csintámani lábánál. And he thought that she'd be so happy to see him. És azt gondolta Bilva Mangal Thakur, hogy majd nagyon örülni fog az a hölgy, hogy ott van. Honey, I'm home. Drágám, megérkeztem. And she looks at him. És a nő ránéz. And imagine he's on the floor and she's looking down at him. Képzeljétek el, hogy csatakosan ott fekszik a földön. And he's all disheveled and wet and Csúró tired. víz. And she says, if you had just a fraction of the eagerness that you have for this mortal body, for the Lord, for Krishna, then you'd make some serious advancement in this life. És erre azt mondta neki ez a hölgy, hogy ha csak egy icipici
lenne abból a ragaszkodásból, vagy az odaadásból, amit iránt, ami test iránt érzel, annyi lenne irántad az Úr iránt, akkor nagyon komoly lelki fejlődést tudnál elérni. Then you can actually do something useful with your life. És akkor tudnál tényleg valami hasznosat kezdeni az életedben. And because it was the prostitute, the woman who was a focus, who was the source of his attraction and his attachment. És ugye ezt az a nő mondja, ez a prostituál, akihez annyira ragaszkodott, because it was the person who he was so attached to, and it was coming from her, saying, listen, you're a fool. Ugye ez a nő lényegében azt mondta neki, hogy ostoba vagy. Because it was coming from her, that's why it was so powerful, that message. És mint hogy ettől a nőtől, tehát az ő ragaszkodása tárgyától jött ez az üzenet, ezért nagyon erős volt. Anyone else in the universe could have said it to him, but because it was her saying it to him, it had so much impact. Az egész univerzumon bárki mondhatta volna ezt neki, de ez a nő mondta. When the source of your attachment tells you, you shouldn't be attached to me. Amikor a ragaszkodásod tárgya azt mondja, hogy nem kellene hozzám ennyire ragaszkodnod, then it has real impact. akkor annak van hatása. So that's why the rishis, the sages, in their wisdom, arranged this situation. Ezért, tehát ugyanezért döntöttek úgy ezek a bölcsek, hogy ezt a helyzetet kreálják Citraketu Mahārājra. They're very wise. Ez nagyon bölcsen tett. What is their purpose? Mi a cél? To help Citraketu to see the reality of this world. Segíteni Citraketunak abban, hogy a realitást, a valóságot lássa. Attachment, I've said this before, attachment is a source of all suffering. Azt már mondtam korábban, hogy a ragaszkodás az mindenféle szenvedésnek a forrása. Tough pill to swallow. Ez egy nagyon keserű tabletta. When we're attached, it causes suffering in this world, and fundamentally it keeps us here. És ez a ragaszkodás az, ami a szenvedéseinknek a forrása, és ez az, ami itt tart minket ebben a világban. So the sages, in their infinite mercy, they help the living entity to become detached. Végtelen kegyelmükben ezek a bölcsek segítettek ennek a feltételekhez kötött élőlénynek, hogy elszakadjon a ragaszkodástól. Because detachment is freedom. Mert az elszakadás az szabadság. But it's not a dispassionate detachment. De ez nem egy szenvedélymentes, egy szemtelen elengedés. It's a compassionate detachment. Ez egy együttérző elengedés. But we'll speak about this in the second half. De erről majd a második részben beszélünk. Thank you very much. Köszönöm szépen. You'll be here probably in the second half? Then we'll have time for questions. Akkor majd a szünet után lesz. Csak megjegyzem, aki végigüli, az kávéízű muffint fog kapni. Csokoládé chipsekkel. Decaf kávé, of course. Decaf, of course. It's decaf kávé. Koffeinmentes kávéból. Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. Okay, so we have a 10-minute break. 10 perc. Hare Krishna. Hare Krishna. So we continue. Folytatjuk. Just before we do, though, I just want to make a slight correction to a story from the Mahabharata that I mentioned. Mielőtt folytatnánk, akkor egy kis kiegészítés vagy kijavítást szeretnék tenni a Mahabharata történettel kapcsolatban, amit meséltem. Guru Tampru just reminded me of some of the details. Guru Tampru just reminded me of some of the details. Guru Tampru emlékeztetett néhány részlettel kapcsolatban. So actually, Jayadrata's boon was that he would be able to remain undefeated by 4 of the 5 Pandavas in one. Jayadratha igazából egy olyan áldást kapott, hogy Arjunát leszámítva a másik 4 Pandavát fel tudja tartóztatni csatában. And not Arjun. Arjun kivételével. So he actually, Abhimanyu was worried about not being able to come out from the strategic circle. Abhimanyu amiatt aggódott, hogy nem fog tudni kijönni a csaturvyúhából. So Yudhishthira and Bhima, the Pandavas, minus Arjun, said, we will be right behind you, we'll help you. És akkor Yudhishthira, Bhima, Nakula, Sahadév pedig mondták Abhimanyunak, hogy mi ott leszünk közvetlenül mögötted, és majd segítünk. But then when they were going in, Abhimanyu was allowed in, but Jayadrata stopped the 4 Pandavas. De amikor törtek be az alakzatba,
Citraketuba, akkor Abhimanyut beengedték, de a másik 4 pándavát feltartóztatták. And therefore Abhimanyu was left alone and attacked. És így maradt egyedül Abhimanyu, és így támadták őt meg. And therefore Arjun took a vow actually. That evening he took a vow that he would kill Jayadratha by sunset the next day. És Arjun emiatt tett fogadalmat aznap este, hogy másnap napnyugtáig megöli Jayadrathát. And it was actually Susharma who took Arjun far away so that he wouldn't be there to battle or to take on this strategic circle. És igazából a Susharma volt, aki elvonta Arjunát az aznapi harctól egy messzebbi helyre, és akkor emiatt Arjuna nem tudott részt venni a Citraketunak a betörésében. Okay, so that's the correction on the Mahabharata. Ez a javítás a Mahabharatával kapcsolatban. Okay, so next, what happens with the story of Citraketu? Jó, akkor most mi történik Citraketu történetében? Mi a So következő? Citraketu received transcendental wisdom from the two sages, Angira and Narad Munis. Citraketu transzcendentális bölcsességet kapott a 2 bölcstől, Angirától és Náradától. And then he received a second dose of transcendental wisdom from his dead son. És második körben pedig a halott fiától kapott transzcendentális tanítást. And then Narad Muni gives Citraketu spiritual initiation. És ezt követően Nárada Muni lelki avatást ad Citraketunak. And he gives him a mantra to chant. Ad neki egy mantrát, amit tud énekelni. And this mantra is calling upon Lord Sankarshan. És ez a mantra, ez az Úr Sankarsant hívja. He was instructed to chant this mantra for a week. És azt az utasítást kapta, hogy egy héten keresztül énekelje ezt a mantrát. And after just 1 week of intensely chanting this mantra, És csak 1 hét leforgása után, hogy intenzíven énekelte ezt a he mantrát, had darshan of Lord Sankarshan. akkor megkapta az Úr Sankarsannak a darsanját. It's a good advert, perfection in a week. Ez egy jó hirdetési cím lenne, hogy tökéletesség egy hét alatt. You know, all sorts of spiritual groups giving all sorts of promises. Ugye különböző spirituális csoportok akkor adnak ilyen ígéreteket. Of course, it's various unwanted habits in the heart, anarthas in the heart, which stop us from really engaging with our mantra in a true and pure way. És persze azok a rossz tulajdonságok, amik a szívünkben vannak, azok akadályozzák meg azt, hogy a mantra, ami nekünk megvan, azzal egy őszinte, mély módon tudjunk kapcsolódni. So many material desires which stop our progress. Annyi anyagi vágyakozás van, ami megállítja a fejlődésünket. Citraketu had already been somewhat purified. Citraketu addigra már valamennyire megtisztult. He had, he had everything. Meg volt mindene. But the one thing he didn't have, Ez az egyetlen dolog, ami nem volt meg neki. through this very expert operation Ugye volt ez a nagyon szakértő műtét, conducted by the sages, amit a bölcsek hajtottak végre. this attachment had been removed. Akkor a ragaszkodását ilyen módon eltávolították. So in this way, he was ripe for this mantra meditation. Ilyen módon akkor nagyon éretté vált erre a mantra meditációra. Attachments get in the way. A ragaszkodások az útba állnak. So the Lord appeared to Citraketu, Az Úr megjelenik and Citraketunak, he also gave him a third dose of philosophy. és adott neki még egy adag filozófiát. And was just re-emphasizing what Citraketu had learned from the sages. És ez megerősítette Citraketut abban, amit a bölcsektől tanult. So we can also see that in our lives, we get messages, instructions and guidance from various different sources. Látjuk azt mi is az életünk során, hogy üzeneteket, tanításokat, iránymutatást különböző helyekről kapunk folyamatosan. And a sincere devotee sees that Krishna is trying to teach me in so many multifarious ways. És egy őszinte bakta ebből látja, hogy Krishna milyen számtalanféle módon próbálja őt tanítani. So Citraketu first of all was instructed by Narada and Angira rishis. Citraketut először Nárada Muni és Angira rishik tanították. In the same way Krishna teaches us through the devotees.
Hasonló módon, ahogy Krishna tanít bennünket a baktákon keresztül. We have to always make sure we're open to learning from the devotees. Mindig meg kell győződnünk róla, hogy nyitottak vagyunk arra, hogy tudjunk tanulni, hallani a baktáktól. The worst situation is if devotees feel that they can't tell us anything. A legrosszabb helyzet az, amikor bakták úgy érzik, hogy nem tudnak nekünk semmit sem mondani. We should always be open ears. Mindig nyitott fülekkel kell lenni. Number two, Krishna teaches us through people around us. Második dolog, hogy Krishna a körülöttünk lévő személyeken keresztül tanít bennünket. Do you find that sometimes your son or your daughter will give you instruction, valuable instruction? Volt már ilyen tapasztalatotok, hogy a fiatok vagy a lányotok valamilyen értékes tanításban részesített benneteket? Sometimes parents, even if they're not Krishna conscious, they can give so much guidance which is so relevant and important. Van, hogy szülők, akik nem Krishna tudatosak, de nagyon releváns és aktuális tanítást vagy iránymutatást tudnak nyújtani. Even materialistic colleagues at work or the shopkeeper that you go to buy your groceries from, everyone can give important insight. Vagy lehet, hogy a munkatársak a munkahelyen, vagy a boltos, amikor az ember bemegy a boltba, akkor valamilyen olyan dolgot mond, ami még akkor is, hogyha nem bakta, ami nagyon, nagyon megérinti az ember. Krishna can use anyone to teach us. Krishna bárkit tud lefoglalni abban, hogy tanítson bennünket. And just like we were speaking about Parikshit Maharaj, I think it was that was somewhere else, sorry. Parikshit Maharaj, he was always looking for Krishna. Parikshit Maharaj, ő mindig Krishnát kereste. That's why he's called Parikshit, the examiner. Ezért is hívják így. A neve azt jelenti, hogy a kutató. Yomam pashyati sarvatra sarvam chamai pashyati. He's looking, a devotee sees Krishna everywhere and in everything. Egy bakta mindenben és mindenhol Krishnát látja. So Parikshit Maharaj was constantly looking for Krishna. Parikshit Maharaj folyamatosan Krishnát kereste. How does it go? Anvayad gati rekabhyam. It's one of the Chatushloki Bhagavatam. Ritérthamya pratiyét. The next one. A devotee is looking for Krishna, a knowledge about Krishna, anywhere and everywhere, directly or indirectly. Egy bakta mindig és mindenhol Krishnát keresi, közvetve és közvetlenül. Very eager to know about and to learn about Krishna. Nagyon mohón vágyik arra, hogy halljon Krishnáról és tanuljon Krishnáról. And therefore, for example, in the 11th canto we have the story of the 24 gurus. Ezért van a 11. énekben az, amikor a 24 gururól hallunk. The sun, the moon, an elephant, a bee, a deer. Ott van a nap, a hold, akkor a méhecske, az elefánt, a nyíl. Even a prostitute. Még egy prostituált is. One of the 24 gurus. Each one of these constitute gurus. A prostituált és a 24 guru egyike, szóval ők mindannyian megtestesítik a gurukat. Because we can learn something from everywhere. Azért, mert mindig tudunk tanulni valamit mindenből. So a devotee, a sincere devotee is constantly looking to learn. Egy őszinte bakta mindig keresi a tanulásnak a lehetőségét. And constantly looking to understand more about Krishna. És mindig annak a lehetőségét kutatja, hogy hogyan tudja jobban megérteni Krishnát. Shri Shri Dānitāya Vijay Gauranga ki. Jai. So Krishna teaches us through the devotees. Krishna tanít bennünket a baktákon keresztül. He teaches us through people in general. Általánosságban tanít bennünket a baktákon vagy az embereken keresztül. Family members even. Családtagokon keresztül is. Like Citraketu was taught by his son. Ahogy Citraketut a saját fia tanította. Or ex-son. Vagy ex-fia. And then devotees can be taught by the Lord directly. És aztán van, amikor az Úr közvetlenül tanítja a baktákat. The Lord through his words, through scripture. Az Úr a szavain, a szentírásokon keresztül. The Lord in the heart. A szívben lakozó Úr tanít. And then the Lord, if one is fortunate enough like Citraketu, if the Lord manifests in front of us. És aztán van, amikor az Úr személyesen megnyilvánul, hogyha valaki olyan szerencsés, mint Citraketu. So devotees constantly looking for Krishna. A bakták
folyamatosan Krisnát keresik. Next. Következő. We spoke about how Citraketu gets cursed. Beszéltünk arról is, hogy Citraketut megátkozták. One day, once upon a time, Egyszer volt, hol nem volt. Citraketu was traveling on his airplane. Citraketu a repülőjén utazott, And as he was going by, he saw Shiva and Parvati. és ahogy elhaladt, látta az úr Shivát és Parvatit. Shiva was had in front of him an august assembly of great sages from all over the universe. Shiva éppen egy nagyon tanult bölcsekből álló gyülekezet előtt beszélt, bölcsekből, akik az univerzum minden tájáról érkeztek hozzá. And Lord Shiva was reciting many wonderful prayers and instructing and guiding them in so many ways. Az úr Shiva gyönyörű imákat idézett, és annyiféleképpen tanította, és instrukciókkal látta el őket. These were celibate sages. Ezek cölibátusban élő szentek voltak, But what was bölcsek voltak. amazing about the scene that Citraketu saw De ami lenyűgöző volt a jelenetet illetően, amit Citraketu látott, was that Lord Shiva was sitting there hogy az úr Shiva, amikor ott ült, and on his lap was his wife. az ölében ott ült a felesége. Not on a separate throne or chair, Nem egy különülő helyen, vagy egy széken, but on his lap. ha ott ült az ölében. And so Citraketu was just watching this Citraketu nézte a jelenetet, and he just started laughing. és elkezdett nevetni. Ha, ha, he's just laughing, he's just so surprised, in wonder. Elcsodálkozott, nagyon meglepetésében kezdett el nevetni. And it was a mixture of thoughts. És gondolatok özönlöttek a fejében. He'd never seen anything like this. Ilyesmit még sosem látott azelőtt. So there was an element of surprise. Hát ott volt a meglepetésnek a hangulata. So various acharyas have given various insights into the source of Citraketu's laughter. Különböző ácsárják különböző okokkal magyarázzák azt, hogy Citraketu miért kezdett el nevetni. Yeah, so the first insight is that of course Citraketu had a lot of respect for Lord Shiva. És az első ilyen magyarázat szerint akkor Citraketunak természetesen nagy tisztelettel viseltetett ő az úr Shiva iránt. He understood him to be a great soul. Értette, hogy ő egy emelkedett lélek. And he didn't feel that Lord Shiva was doing anything wrong. És nem gondolt egyáltalán, hogy az úr Shiva bármit rosszul csinálna. He just thought it was a very wonderful thing. Csak gondolta, hogy ez egy nagyon csodálatos dolog. Just a little surprising. Csak meglepődött. Meglepő volt a számára. And the fact that Lord Shiva could remain there unaffected. És maga csak pusztán az a tény, hogy az úr Shiva akkor egy ilyen helyzetben zavartalan volt. Nem hatott rá ez a helyzet. Undisturbed by the situation. Ez a szituáció, ez nem zavarta őt. So this is the first perspective. Ez az első látásmód vagy megértés. The second perspective was that Citraketu was just concerned about Lord Shiva. Egy második magyarázat szerint Citraketu aggódott az úr Shiva iránt. Not concerned by the state of his consciousness. Nem a tudata miatt aggódott. For that he had no doubt. Azzal kapcsolatban nem voltak kétségei. But concerned about the people in general. Hanem általánosságban az emberek miatt aggódott. What would they think? Mit fognak gondolni? Would they criticize him, blaspheme him? Fogják-e kritizálni, vagy rosszakat mondani róla? Would this lead to infamy for Lord Shiva? Ez fog-e oda vezetni, hogy az úr Shiva elveszíti a hírnevét? And therefore there was a feeling in Citraketu's heart that maybe this is not quite right. És emiatt Citraketu szívében volt nyoma egy olyan gondolatnak, hogy talán ez így mégsem helyes. The third perspective given A harmadik magyarázat, amit kapunk, is that Citraketu had darshan of Lord Sankarshan. Citraketu ugye megkapta az úr Sankarshannak a darsanját. The Lord was right there in front of him. He had interaction and instruction from the Lord. Közvetlenül ott állt előtte az úr, volt vele egy kapcsolata, beszélt vele. One of the dangers for an advanced devotee Ez egy veszély egy emelkedett bakta számára. Is pride. Az a büszkeség. So as one advances through the stages, the gross attachments to material nature, lust,
etc. It goes. Amint valaki fejlődik az odaadásnak az útján, és halad keresztül ezeken a durva szinteken, akkor ez a ragaszkodás, vagy ez a kély, ez elmúlik, eltűnik. Nishta means that 75% of unwanted habits are removed from the heart. A nishta azt jelenti, hogy a nem kívánatos szokásoknak, tulajdonságoknak a 75%-a már eltűnik a szívből. Ruchi, Shakti, further purification, of course. És persze a ruchi, ászakti szinteken további tisztulásról beszélünk. But subtle impurities may remain. De lehetnek ilyen finom szintű tisztátalanságok, amik még ott maradnak. And for the advanced devotee, one of the most pernicious, long-lasting anarthas is this subtle pride. És egy fejlett bakta számára ez a legkitartóbb, legmakacsabb anarta, vagy szívnek a szennyeződés, ez a büszkeség. Yeah, the makachab, the most stubborn anartha is pride. A legmakacsabb anarta az a büszkeség. Very difficult to remove. Nagyon nehéz eltávolítani. Gets subtler and subtler and subtler. Egyre finomabbá és finomabbá és finomabbá válik. So it's described that Citraketu had a little bit of this pride. Azt mondják, hogy Citraketuban nyoma volt ennek a fajta büszkeségnek. I've seen the Lord. Én láttam már az Urat. Even Lord Shiva is aspiring to see the Lord. Még az Úr Shiva is csak vágyakozik arra, hogy lássa az Urat. Vaishnavanam yatha Shambhu. He's the greatest Vaishnav. Ő a legemelkedettebb, legnagyobb Vaishnava. But I've seen the Lord. De én láttam az Urat. And therefore, maybe I'm in a position, subtle, I'm in a position to instruct. Ezért lehet, ugye ez egy nagyon finom dolog, de akkor gondolhatta, hogy lehet, hogy abban a helyzetben vagyok, hogy én itt utasítást adhatok neki. Maybe I'm a better controller of my senses, he thought. Lehet, hogy én jobb urai vagyok az érzékeimnek. Maybe I'm in a superior position. Lehet, hogy egy fejlettebb helyzetben, vagy egy felsőbbrendű helyzetben vagyok hozzá képes. Slight thought in the consciousness. Dangerous. Ez a fajta gondolkodás, ez nagyon veszélyes. Yeah. So, because of that pride, it's described that possibly Citraketu jumped to a particular conclusion. És arról beszélnek, hogy valószínűleg emiatt a büszkeség miatt, akkor Citraketuban kialakult egyfajta meggyőződés. It's interesting, just on this topic of pride, Raghunath Das Goswami describes in his Manashiksha how to ultimately overcome this pride. Raghunath Das Goswami a Manashikshájában beszél arról, hogy értekezik arról, hogy erről a büszkeségtől hogyan lehet megszabadulni. Pratishta asha, the desire for pratishta, for name and fame. Ez a pratishta, ez a vágyakozás a hírnév és a megbecsülés iránt. Raghunath Das Goswami describes that one has to put oneself under the shelter of a commander-in-chief of Sri Chaitanya Mahaprabhu's army. Raghunath Das Goswami arról beszél, hogy az embernek, az Úr Chaitanya Mahaprabhu hadseregének egy tábornok a vezetése alá kell magát helyeznie. And very meticulously following the order of that commander-in-chief. És nagyon tüzetesen és pontosan kell követni annak a vezetőnek, parancsnoknak az utasításait. Serving them very rigorously, very seriously. Nagyon eltökélten és komolyan kell szolgálnia őt. And through their shakti, the prostitute of pride will be kicked from the heart. És az ő saktiuknak köszönhetően a büszkeségnek a prostituáltját majd eltávolítják a szívből. So this is Raghunath Das Goswami's instruction on that topic. Ez Raghunath Das Goswaminak az utasítás ezzel a témával kapcsolatban. And then finally the fourth insight given about the reason for this whole situation. És aztán van egy negyedik magyarázat, amit kapunk, ami egyfajta megértésbe helyezi ezt az egész jelenetet. Is that actually Lord Sankarshan arranged for all of this to happen? Hogy igazából Úr Sankarshan rendezte el az egész helyzetet, hogy így történjen. That Citraketu is ultimately a pure devotee. Citraketu végső soron egy tiszta bakta. And so, but this is part of his process of ultimately achieving prema. Hogy végül hogyan éri el a prémát annak a folyamatnak. And so what this does is that being cursed in this way. Ez ugye mi történik, hogy kap egy ilyen átkot, hogy emiatt megátkozzák. His hunger for prema
increases. akkor a vágya, vagy az éhsége a préma iránt, az növekszik. Yeah, so he's going to be cursed about it. Szóval meg fogják átkozni majd, ugye. So when something is so close and then it feels like it's being taken away, Amikor valami már nagyon közel van, és mégis olyan, mintha elvennék tőlünk, then your intensity of desire for that thing increases. akkor a vágyakozásunknak az intenzitása, vagy a hevessége az változik. Maybe Növekszik. some of you are meditating on Madhupati Prabhu's coffee, decaf coffee muffins. Lehet, hogy van közöttetek olyan, aki már meditál Madhupati Prabhunak a koffeinmentes muffinjain, Which is a reward for your austerities of having to sit here for 3 hours. ami majd az itteni lemondásaitoknak lesz az eredménye, a lemondásoknak, hogy itt kellett ülnötök 3 órát. But then if he decides to give them to someone else at the end of the session, De hogyha az előadás végén mégis úgy dönt, hogy valaki másnak adja majd őket, then you may feel hard done by. akkor lehet, hogy úgy érzitek majd, hogy ez nem volt, tehát Because hogy ez kemény ezt megélni. Dangled it in front of you, Mert amikor így lógatják előttetek a répát, and then he takes it away. de akkor utána meg hirtelen csak elveszi. This is how Krishna works. Krishna így működik, így dolgozik. So sometimes you ever feel when you're chanting, you're reading, you're associating with devotees, you just feel this burst of inspiration. Néha, amikor olvastok, dzsapáztok, baktákkal társultak, akkor hirtelen így az ember érzi a lelkesedésnek így a robbanásszerű megjelenését. When devotees join the temple, I see that almost every time at the beginning they just have this burst of inspiration in Krishna consciousness. Szoktam látni, amikor új bakták csatlakoznak a templomhoz, akkor majdnem minden egyes esetben az első időszak az erről szól, hogy kirobbanó lelkesedés. Because in joining they've made a certain surrender in their life. They've had to give up so many things. Azért, mert azzal, hogy csatlakoznak, akkor meghódolást gyakorolják az életükbe, hiszen feladnak annyi minden más dolgot. So Krishna gives a special inspiration, a special mercy to that person. Szóval Krishna akkor különleges inspirációt, különleges kegyet ad egy ilyen személynek. It's like, at least when I was young, you used to get sort of, they give you a little free sample of, the latest new washing up powder. Amikor én gyerek voltam, akkor még volt ez, hogy akkor adtak ilyen termékmintát a legújabb mosóporból. It's a free sample. Ez egy ingyenes minta. You try it, you like it, but then you have to buy. Ha kipróbálod és tetszik, akkor utána meg viszont meg kell venned. Yeah, in the same way, a devotee at the beginning, they just get this free sample of mercy, of just, this is a taste for what Krishna consciousness really is. Szóval a bakták az elején akkor csak megkapják ezt az ingyenes termékmintát abból, hogy milyen az íze a Krishna tudatnak. Milyen az, amikor igazából valaki megkapja a kegyet. Krishna is like a fisherman. Krishna olyan, mint egy halász. Yeah, he throws out his rod, his line. Kidobja a hálóját, vagy kilógatja a zsinort. And he just wants to give the individual a little bit of a taste. És akar adni az egyénnek egy pici ízt. And then slowly reel them in. És akkor lassan így behúzza. Yeah, so Krishna's purpose is to just give them a little... Number one, saying thank you for coming, taking steps towards me. Először is Krishna ezzel kifejezi, hogy köszönöm, hogy jössz felém, és lépéseket teszel az irányomban. This is a taster for what's in store. Ez csak egy íz, egy bepillantás, vagy egy ízminta arról, hogy mi vár rád, mi az, ami itt van. And when the faith builds enough, then he withdraws that free sample. De amikor már a hit elég erős, akkor Krishna visszaveszi ezt az ingyenes mintát. Now you have to work for it. Most már viszont meg kell érte dolgoznod. Now you have to read and chant properly, you have to serve so that you earn that taste. I gave you the free sample, now you have to pay for it. Oké, először volt az ingyenes minta, de most már akkor olvasnod kell, dzsapázni, szolgálni, szóval most meg kell érte dolgozni, ugyanazért a dologért. So he creates this union and then separation. Szóval Krishna megteremti ezt a találkozást, együttlétet és az elválást. And that separation increases the eagerness, if not desperation, in the heart of the devotee. És ez a különlét, vagy elválás, ez növeli a bakta szívében a vágyakozást és az eltökéltséget. Because in the heart of a sincere devotee, he feels, I want Krishna
nothing else, no one else. Mert egy őszinte bakta a szívében nem vágyik másra, csak Krishnára, és senki másra. So this is what Krishna wants to create in the heart. Krishna a szívben ezt akarja előidézni. So Lord Sankarshan created this whole circumstance and a difficult situation for Citraketu to number one, test him. Úr Sankarshan akkor megteremtette ezt a szituációt, akkor Citraketunak, először is azért, hogy próbára tegye. To increase, intensify his desire. Hogy növelje, hogy intenzívebbé tegye a vágyát. And to glorify him. És dicsőítse őt. So there's a nice verse in the first canto. Az első énekben van egy csodálatos vers. Tiraskrita vipralabdha shapta shipta hatapi nasya tat pratikurvanti tad bhakta prabhavobipi. It describes, actually Shamaka Rishi is describing Parikshit Maharaj. Ezt a verset Shamaka Rishi mondja Parikshit Maharajnak. When Shamaka Rishi's son Shringi curses Parikshit Maharaj. Amikor Shamaka Rishinek a fia Shringi megátkozza Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj could have counter-cursed. Parikshit Maharaj visszaátkozhatta volna. He could have complained and criticized. Panaszkodhatott volna és kritizálhatott volna. But he just humbly accepted. Ehelyett csak alázatosan elfogadta. And then Shamaka Rishi explains that actually this is the nature of the Lord's devotees. És Shamaka Rishi magyarázza, hogy igazából az Úr baktájának ilyen a természete. If the Lord's devotees are neglected, if the Lord's devotees are neglected, az Úr baktáját figyelmen kívül hagyják, if they're cheated, hogyha becsapják, if they're cursed, hogyha megátkozzák, if they're hurt in any way, hogyha bármilyen más módon bántják, whatever happens, bármi is történjen vele, number one, they don't try to get their own back. Először is akkor nem akarják visszaadni, vagy megbosszulni. They remain fixed in the service of the Lord. És szilárdak maradnak az Úr szolgálatában. They're very forgiving. Nagyon megbocsátóak. Forbearance, tolerance, patience. Béketűrés, megbocsátás, türelem. These are the qualities of the Lord's devotees. Az Úr baktáinak ezek a tulajdonságai. So Shamaka Rishi glorifies Parikshit Maharaj in this way. So Shamaka Rishi ilyen módon Parikshit Maharajot dicsőíti. Citraketu is glorified similarly. Citraketut hasonló imákkal dicsőítik. Because when he starts laughing, then Parvati gets very angry. Mert amikor ő elkezd nevetni a szituáción, akkor Parvati nagyon dühös lesz. She says, "How dare you laugh at my husband in this way?" Azt mondja, hogy merészelsz ilyen módon nevetni az én férjemen? Who do you think you are? Mit gondolsz, mit képzelsz magadról? She says, "I curse you. Megátkozlak, azt mondja. I curse you that in your next life you will take birth in the body of a demon." Azzal átkozlak meg, hogy következő életedben egy démon testében kell megszületned. And what is Citraketu's response? És Citraketu hogy reagál erre? He gets off his airplane. Leszáll a repülőjéről. He comes with folded hands. Összetett kezekkel érkezik. And he pays obeisances to Parvati. És hódolatát ajánlja Parvatinak. And he humbly accepts her curse. És alázatosan elfogadja az átkát. He takes it as the arrangement of his Lord. Úgy veszi, mint az Urának az elrendezését. So then Parvati says, "Who is this guy?" Aztán pedig Parvati teszi fel a kérdést, mégis ki ez a fickó? That's such an odd reaction. Ez egy olyan szokatlan reakció. He was unaffected. Semmilyen hatása nem volt rá az átknak. Undisturbed. Nem zavarta meg. And so humble. És annyira alázatos. And then Lord Shiva says, he's a devotee. És az Úr Shiva mondja neki, hogy ő egy bakta. This is a Vaishnav. Egy Vaishnava. This is a great Vaishnav. Egy nagy Vaishnava. And then he quotes this verse. És akkor idézi ezt a verset. Narayana parasarve nakutasjanya bhibyati svarga apavarga narkeshu apitulyartha darshinaha. What is the nature of Krishna's devotees, particularly someone who is Narayana parayana? Mi a tulajdonsága az Úr baktáinak, főleg egy olyan személynek, aki Narayana pára? Someone who is fully sold out to the Lord. Aki teljesen átadta magát az Úrnak. Someone who has no other interest. És ezen kívül semmilyen más érdeke
érdeklődése nincsen. Someone who's fully dedicated to Krishna. Valaki, aki teljesen elkötelezett Krishna iránt. What is his nature? Mi az ő természete? It says he is nakutasjani bibhati, no fear. Nincs benne félelem. Yeah, so sometimes this brand, right? There's this brand, no fear. People have a cap or t-shirt, no fear. Néha embereken van ilyen sapka vagy póló, amire az van írva, hogy félelem nélküli. So for most people it's an artificial concept. Legtöbb ember számára ez egy ilyen mesterséges elképzelés vagy koncepció. But the devotees, they have no fear. De a baktákban igazából nincsen félelem. Prabhupada's name is Abhay Charanaravinda. Ez Srila Prabhupádnak a neve, Abhaya Charanaravinda. Abhay means no fear. Abhay azt jelenti, aki nem fél. Yeah. How do they get to this stage of no fear? Hogyan lehet eljutni erre a szintre, hogy ne legyen félelem? Charanaravinda. Because they've taken shelter of the lotus feet of the Lord. Hogyan Charanaravinda, mivel menedéket vettek a legfelsőbb úr lótuszlábainál. And therefore Lord Shiva continues, he said, Svarga, Apavarga, Narkeshu, whether they're in Svarga, the heavenly planets, liberated, or Narka, the hellish planets. És akkor magyarázza, hogy akár legyenek a mennyei bolygókon felszabadult helyzetben, vagy a pokolban. They consider any state, any situation to be tulya, equal. Akkor bármilyen helyzetet vagy körülményt túljának tekintenek, egyenlő a látásmódjuk egy adott helyzettel kapcsolatban. They're unaffected. Semmilyen hatással nincs rájuk, nem zavarja meg őket. Why are they unaffected? Miért? Because they have the Lord in their heart. Azért, mert az Úr ott van a szívükben. It reminds me of when in the 80s, late 70s, 80s, I guess, there's this book called Salted Bread. Visszaemlékszem arra, amikor 80-as években, 70-es években van egy ilyen könyv, Sós kenyér az a It was címe. in the early 80s. There was Talán a a 80-as évek elején. devotee called Ānanda Caitanya, disciple of Srila Prabhupada. Ānanda Caitanya nevű bakta, Srila Prabhupádnak a tanítványa And, írta ezt a könyvet. you know, they were devotees. Ők bakták voltak. And they were arrested by the KGB in Russia. Oroszországban a KGB letartóztatta őket. They were tortured in so many terrible ways. Nagyon sok szörnyű módon kínozták őket. They were given all sorts of chemicals because they were considered to be mad because they were devotees. Különböző kémiai vegyületeket injekcióztak beléjük, mert azt gondolták róluk, hogy megőrültek. But they were so dedicated. De annyira eltökéltek, elkötelezettek voltak. So sold out. Teljesen Krishnáé voltak. So they didn't have beads to chant on. Ugye nem volt dzsapájuk, amint tudtak volna dzsapázni. Okay, so you don't have beads, you can always chant the holy name. Persze az embernek nincs dzsapája, akkor is tudja mindig énekelni az Úr szent nevét. So they were served all sorts of terrible things. Annyiféle szörnyű dolgot adtak nekik ételül, vagy ételgyanánt. But they also given bread. De adtak nekik kenyeret is. So they took that bread. És akkor fogták ezt a kenyeret. They added salt so that it would stay preserved. Akkor sót adtak hozzá, ami így tartósította. And they made beads. És akkor ebből csináltak dzsapa gyöngyöket. So that they could chant on these beads. Hogy ezen a dzsapa láncon tudjanak dzsapázni. Yeah. So if you're sold out, if you really want Krishna, then nothing can get in the way. Hogyha igazából akarod Krishnát, és teljesen eltökélt vagy, akkor semmi sem állhat az útban. And whatever circumstances you're in, bármilyen helyzetben is legyél, nothing can take away your remembrance of Krishna in your heart. Semmi sem veheti el tőled azt, hogy Krishnára tudj emlékezni a szívedben. Nothing and no one. Nothing and? Nothing and no one can take away Krishna in your heart. Semmi és senki nem veheti el tőled. So this is the nature of a devotee who is fully sold out. Ez a természete egy baktának, aki teljes mértékben elkötelezett Krishna felé. And then this is another verse from the Bhagavatam. Ez pedig egy másik vers a Śrīmad-Bhāgavatamból. 11:237, famous verse. 11:237, ez is egy híres vers. And it describes a devotee who has fear. Ez arról szól, egy olyan baktáról, akinek van félelme. Not a devotee, basically. Igazából nem egy bakta, nem egy baktáról szól. Yeah, because what is fear born of? Mert hogy a félelem az miből születik?
And it says, Isha dapetasya viparya yosmriti, someone who's turned away from Krishna. Valaki, aki elfordult Krishnától. So an individual who in his life has turned away from Krishna, he becomes forgetful of Krishna. Egy olyan lélek, aki ebben az életében elfordult Krishnától, akkor elfelejti Krishnát. And therefore he begins to misidentify with the body. Ezért ennek a rossz megértésnek köszönhetően elkezdi magát a testével azonosítani. Becomes absorbed in the illusory energy. Elmerül az anyagi illuzorikus energiában. And as one does that, one is surrounded by fear. És amikor ez megtörténik, akkor az a lélek, azt a lelket félelem veszi körül. There are so many reasons to be fearful in this world. Ebben a világban annyi mindentől lehet félni. When we're attached to the world. Amikor ragaszkodunk a világhoz. Like we said, if you're rich, then you're fearful of losing your wealth. Szoktuk mondani, hogy ha valaki gazdag, akkor fél attól, hogy elveszíti a vagyonát. If you're beautiful, then you're fearful of losing that beauty. Ha valakinek gyönyörű külseje van, akkor fél attól, hogy elveszíti a szépségét. That's the nature of this world. Everything is so fragile. De ez a természet ennek a világnak, minden olyan törékeny. And therefore there's so much fear in the world. Ezért van annyi félelem ebben a Because világban. nothing is permanent, everything is temporary. Mert semmi sem állandó vagy tartós, minden átmeneti. So these are the fears of someone who's turned away from Krishna. Ezek egy olyan személynek a félelmei, aki elfordult But Krishnától. when you have Krishna, then you have a perspective on all of these situations. Amikor please say it again. When you have Krishna, you have a mature and a philosophical perspective on all life situations. Amikor valakinek van kapcsolata Krishnával, akkor van egy érett megértése az élettel és filozófiai kérdésekkel kapcsolatban. And therefore no fear. Ezért nincs ott a félelem. Okay, any questions? Van-e valakinek kérdése? Yes, Prabhu. I can go back a little bit. Sure. Hogyha visszamehetnék egy kicsit. So, an observation and perhaps you'll some insight into this. Volt egy megfigyelésem, és lehet, hogy akkor kis betekintést tudsz ebben nyújtani. 13 days after being instructed by Krishna personally, Bhagavad Gita. 13 nappal azután, hogy Krishna személyesen oktatta Arjunát, ugye a Kuruksétrai csatamezőn. And even though he heard the instruction directly from Krishna, he still had to hear it again from Arjuna. És annak ellenére, hogy közvetlenül Krishnától hallott az utasításokat, akkor 13 nappal később, ami mondjuk kapcsán újra kellett hallania. What hope do we have in our day-to-day lives? A mai korban, a mi életünkben milyen reményünk lehet? So if even Arjun is struggling so much to see the reality of Még life, hogyha Arjuna is ennyit küzd azzal, hogy lássa a valóságot, az életnek a we talk valóságát. about being Shastra Chakshu, seeing the world through the eyes of Shastra. Ugye beszéltünk arról, hogy mit jelent az, hogy Shastra Chakshus, amikor a Szentírások szemén keresztül látjuk a világot. Arjun received the Bhagavad Gita, the Shastra of all Shastras, straight from Krishna into his heart. Arjuna megkapta Krishnától minden sásztra lényegét közvetlenül, ugye megkapta a szívébe. And still he's struggling so much. És még mindig ennyit küzd. Couple of insights that come to mind. Van néhány gondolatom ezzel kapcsolatban, ami eszembe jut. And one thing that we're going to speak about at the end of towards the end of the session is just this topic of, okay, as devotees we have to be philosophical. És erről majd a mai alkalom végén is fogunk beszélni, hogy igen, baktaként akkor kell, hogy filozófikusak legyünk. We have to see the reality of what's going on. Kell, hogy lássuk a valóságot, hogy mi zajlik. At the same time, it doesn't mean that we don't have any feelings and emotions. De ez ugyanakkor nem azt jelenti, hogy nincsenek érzéseink és gondolataink. And therefore, it's natural for some attachment to be there. Ezért igazából természetes, hogy van valamennyi ragaszkodás még. An individual would be inhuman if they didn't. Egy egyén nagyon embertelen lenne, hogyha ez nem lenne benne, ott nem lennének érzései. And as we develop an attachment towards Krishna, És ahogy kifejlesztjük magunkban a Krishna iránti ragaszkodást, and a love towards Krishna, és a Krishna iránti szeretetet, then naturally a love also develops towards all living entities. akkor igazából minden egyes élőlény iránt is kifejlődik bennünk a szeretet. Srila Prabhupada arranged for, when he established ISKCON, etc., he arranged for his family to be taken care of financially.
Amikor Srila Prabhupád ugye megalapozta az ISKCON-t, akkor elrendezéseket tett annak érdekében, hogy a családjáról pénzügyi szempontból a családja támogatást kapjon. So it doesn't mean we become immune to the situations we find ourselves in, familial situations. Ez nem azt jelenti, hogy akkor ilyen immunissá válunk az élet helyzeteivel kapcsolatban, amikbe találjuk magunkat. And then I think the second thing here that's being depicted is Arjuna really in the whole Bhagavad Gita is an instrument. És ugye itt egy másik dolog, ami ezzel kapcsolatban eszembe jut, hogy Arjuna itt egy eszköz, hogy az egész Bhagavad Gita megtörténjen. He says at the end of the Bhagavad Gita, Nashtam moho smriti labdha tvava prasadat maya chuta, that okay, Krishna, my illusion is gone. Ugye Bhagavad Gita-nak a végén mondja, hogy Krishna illúzióm szerte foszlott. All of Arjuna's questions, etc., they're really a service to humanity, for us. Arjunának a kérdései és az egész párbeszéd igazából egy szolgálat az emberiségnek, nekünk. So in the same way, Arjuna is displaying this attachment in order to precipitate the story so that we can learn from it. Hasonló módon Arjuna akkor kifejezi ezeket az érzéseket azért annak érdekében, hogy mi tudjunk belőlük tanulni. It's okay, bro? Anyone else? Valaki más? John. How do you take the lotus feet of the Lord, Ānanda? How do you do that if you don't live with the spiritual master? If you don't live with your spiritual master. So how do you, so we just said Charanaravinda. Mondjuk ezt a kifejezést, hogy Charanaravinda. Taking the lotus feet of the spiritual master. Elfogadni egy lelki tanítómesternek a lótuszlábát. How does one do that if one doesn't live with the spiritual master? Hogy teheti meg ezt az ember, hogyha nem együtt él a lelki tanítómesterével? It seems so much easier if your spiritual master is right there, watching you every day, instructing you and guiding you. Sokkal könnyebbnek tűnik a helyzet abban az esetben, hogyha a lelki tanítómester folyamatosan veled van, és minden nap akkor tud téged irányítani és javítani. And traditionally that's pretty much how it would work. És a tradíciót, hogyha megnézzük, akkor korábban nagyjából így is működött. There were village gurus. Faluknak voltak gurujai. 150, 200, 250 people in a village, just say. Volt 100, 150, 200 ember egy faluban mondjuk. A handful of families. Néhány család. And the guru would know everyone's name. A guru tudta mindenkinek a nevét. He would know them from when they were born. Ismerte őket onnantól kezdve, hogy megszülettek. He would give them their name. Ő adta a nevüket. And he would be involved in every step of their life. És az életük minden egyes lépésénél be volt vonva. So by the time, they were having to make important decisions in their life. Szóval amikor elérkezett már az idő, hogy fontos döntéseket kelljen hozni az életükben. He could give really informed insight because he knew everyone. Akkor nagyon komoly tanácsokat tudott adni, mert ennyire ismert mindenkit. And they would all have an opportunity to serve the guru, to have that kind of personal contact and guidance. És mindenkinek volt lehetősége arra, hogy személyesen szolgálják a gurut, és legyen ez a fajta személyes kapcsolat vagy iránymutatás. And in one sense that's the ideal. És bizonyos értelemben ez az ideális. We live in an international society. Nemzetközi közösség tagjai vagyunk. Where gurus don't have just a few hundred disciples, but thousands and even tens of thousands of disciples. Ahol guruknak nem csak 100 tanítványaik vannak, hanem több ezer, akár 10 000. You're lucky if your guru remembers your name. Szerencsés vagy, hogyha a guru emlékszik a nevedre. Never mind knowing anything about you. Ugye arról nem is beszélve, hogy bármit érdemben tudjon róla. And therefore giving personalized, specific advice can be quite difficult. És az, hogy nagyon személyre szabott, konkrét utasítást mondjon, ez nagyon nehézzé válik. And therefore there's a question of vapu and vani. Ezért beszélünk a vápunak és a váninak a jelentőségéről, vagy ezekről a témákról. Even in Prabhupada's time, in the early days, in the late 60s, at the beginnings of ISKCON, it was a very small group of people. Még Srila Prabhupád idejében, a 60-as éveknek a végén még egy maroknyi csapat volt a baktákból. And
the devotees had a lot of personal contact with Prabhupada. És a baktáknak volt lehetősége nagyon személyesen társulni Prabhupáddal. But as things grew, the personal nature of things reduced. De ahogy elkezdtek nőni a dolgok, akkor ez a személyes jellege, ez kiveszett. And Prabhupada had to govern the society through the GBC that he had established as another senior devotees. És Prabhupádnak a nemzetközi közösséget a GBC titkárokon keresztül kellett irányítania, idősebb baktákat kinevezve. So then the emphasis in that kind of a situation has to be on Vani over Vapu. Ilyen értelemben a Vánit kell fontosabbnak tekinteni a Vápuhoz képest. So there's a physical association with the spiritual master vis-a-vis the instructions of the spiritual master. Van a fizikai jelenléte a lelki tanítómesternek, és vannak az utasításai. And therefore devotees have to be very well versed in the Vani of the spiritual master. Ezért egy baktának nagyon olvasottnak kell lennie, vagy nagyon tanultnak kell lennie azzal kapcsolatban, hogy mit jelent a Váni. And learn the art of serving that Vani. És meg kell tanulni ennek a művészetét, hogy hogyan szolgálja a Váni. And making that Vani one's life and soul. Hogyan teszi egy bakta az életévé és lelkévé a Vánit. And through that is connection with the spiritual master, that is taking shelter of the spiritual master. És ezen keresztül van igazából a kapcsolat, és a lelki tanítómester lótuszlábainál való menedékvétel. And actually, even if one has the physical association of the spiritual master, és még akkor is, hogyha az embernek ott van a lelki tanítómesterének a fizikai jelenléte. You may be hanging around and serving him in so many ways. Lehet, hogy ott vagy a közelébe, és képes vagy annyiféleképpen szolgáltat ajánlani neki. But ultimately, the spiritual master wants you to serve the mission of Srila Prabhupada. De végső soron a lelki tanítómesternek az a vágya, hogy Srila Prabhupada misszióját szolgál. You have to do something for the mission. Valamit kell tenned a misszió érdekében. You have to follow the Vani. A Vánit kell követned. So, I read one Vyasa Puja offering and it was saying how the duty of the disciple is to offer the spiritual master more than just flowers and sweet words. Olvastam egy ilyen Vyasa Puja felajánlást, amiben az állt, hogy egy tanítványnak az a kötelessége, hogy többet ajánljon a lelki tanítómesternek, azon túl, hogy kedves szavakkal szólítja meg, és virágszívot ajánl neki. So it's nice to be around the spiritual master and smile, and he smiles back at you, and it's very wonderful. Nagyon csodálatos, amikor a lelki tanítómester közelébe lehetsz, és akkor rád mosolyog, te visszamosolyogsz rá. But really, the duty of the disciple is to serve. De egy tanítványnak az igazi kötelessége az, hogy szolgáljon. Serve the mission of the spiritual master, and in that way help the spiritual master to serve his spiritual master. Szóval, hogy szolgálja a lelki tanítómesterét abban, hogy az ő lelki tanítómestere szolgálhassa a saját lelki tanítómesterét. Is that okay, Tom? Ez így rendben van? Okay. Igen. Hogy mi az, ami lehetővé teszi számunkra, hogy hasonló módon tudjunk viselkedni, mint Citraketu Maharaj, nyilván egy ránk szabott, de hasonló helyzetben. What is which allows us to behave in another situation similar to how Citraketu Maharaj reacted? Can you say the Hungarian as well, please? Igen, hogy miatt, hogy hogyan tudunk egy adott helyzetben ugyanolyan módon viselkedni, ahogy Citraketu Maharaj viselkedett. You know, these stories are there really to warn us. Ezek a történetek azért vannak, hogy óvaintsenek bennünket. To warn us about attachment. Óvaintsenek bennünket a ragaszkodásokkal kapcsolatban. And we're going to speak about this also a little in the coming slides. A következő diákkal kapcsolatban, amikor beszélni fogok, ezt is említem majd. How to practically apply this. Hogy gyakorlatban ezt hogyan lehet alkalmazni. So actually I'll answer the question as we're going on. Is that Igazából, hogyha neked megfelel menet közben, hogy megyünk tovább, válaszolok a kérdésre. Well, I'll address this question as we're going on. So fogok erről még beszélni. So Shukadev Goswami then goes on to describe one last story in the situation in the 6th canto. Sukadeva Goswami a 6. énekben akkor még egy történetet elmesél. So you may remember that Daksha, he had his 10,000 sons, then his 1,000 sons.
Lehet, hogy emlékeztek rá, hogy akkor Daksának volt a 10 000 fia, aztán volt az 1000 fia. Didn't work, no children as a result. Ugye ez végül nem jött úgy össze, akkor nem volt ennek eredménye, nem volt gyermek belőle. But then he had daughters. De aztán voltak lányai. How many daughters? Hány lánya volt? Anyone remember? 60 daughters. Ugye 60 lánya született. So Narad Muni stayed away from the daughters. Szóval Nárada Muni ő békén hagyta a lányokat. Yeah, he didn't preach to them to become renunciates. A lányoknak nem prédikált, hogy legyenek lemondottak. And through those daughters, Daksha had Diti and Aditi. No, yeah, Diti, Aditi. És a lányok között, Daksának a lányai között ott volt Diti és Aditi. Yes. And you may remember that they then connected with Kashyapa and had a lot of offspring. És akkor biztos emlékeztek rá, hogy akkor ők együtt voltak Kasyapával, és akkor számtalan utóduk született. Diti had a grudge. Diti had a grudge. Grudge. Holding grudge. Holding a grudge. Ditinek volt egy ilyen, hát így bosszút akart állni, vagy ilyen sérelmet érzett, és akkor méltatlan helyzetet érzett. Because Diti had 2 children through Kashyapa Muni and they were who were they? Hiranyaksha and Hiranyakashipu. Mert Ditinek 2 fia született Kasyapától, Hiranyaksha és Hiranyakashipu. But because Indra asked for Lord Vishnu's help, de azért, mert Indra kérte az Úr Vishnunak a segítségét, Vishnu came to kill Hiranyakashipu and Hiranyaksha. Akkor Vishnu személyesen jött elpusztítani Hiranyaksát és Hiranyakashiput. As Nishingadev and Rahadev. Ugye Nisimhadev és Varahadev formájában. So then Diti wanted revenge on Indra. So Diti bosszút akart állni Indrán. Shishidanita Vijay Gauranga ki. Jai. So then what did she do? She said, I want to have a child. És akkor mit csinál Diti? Azt mondta, hogy akarok egy gyermeket. And that child should kill Indra. És ennek a fiúnak kell elpusztítania Indrát. Yes, so Indra gets himself in lots of sticky situations. Szóval látjátok, hogy akkor Indra mindig ilyen kétes helyzetekbe keveri magát. So then Diti approaches her husband. Szóval Diti megközelíti a férjét. And she becomes persuasive, let's say. És hát maradjunk annyiba, hogy meggyőzi. Persuasive in the sense that she wants to persuade her husband to have a child. Meggyőző abban az értelemben, hogy képes meggyőzni a férjét arról, hogy akar egy gyermeket. And she manages to persuade Kashyapa. Szóval akkor sikerül neki meggyőzni a Kasyapát. But then she explains what her motivation is. De aztán elmeséli, vagy elmondja, hogy mi a motivációja. So Kashyapa was very upset. És emiatt Kasyapa nagyon dühös. So she was pregnant. Ugye várandós volt Diti. And Kashyapa gave her a vow she had to follow. Kasyapa pedig adott neki egy fogadalmat, amit követnie kellett. It's a Vaishnava vow or austerity called the Pumsavana Vrata. Ez egyfajta Vaishnava fogadalom, vagy lemondás sorozat, ez a Pumsavana névre hallgat. This would satisfy her desire for a son. Ez kielégíti majd azt a vágyát, hogy fia Kashyapa szülessen. said, if you want a son, then you have to do this. Kasyapa mondta neki, hogy ha akarsz egy fiút, követned kell ezt a lemondást. But at the same time, in Kashypa's mind was that by chanting and by following this vrata, her heart will be purified of her sinful mentality. De Kasyapának igazából az volt a vágya, hogy azáltal, hogy Diti követi ezt a lemondást, akkor a szíve megtisztul ettől a rossz vágytól. It was a very strict set of vows. Ez nagyon szigorú fogadalmak követését jelentette. So Indra was watching very carefully. Indra nagyon figyelmesen nézett. And he wanted to find some fault in her practice of the vows. És Indra akart valamilyen fajta hibát találni a lemondás végzésében. Because then the birth of that son could be avoided. Mert akkor ebben az esetben a fiú nem született volna meg. El lehet kerülni, hogy megszülessen az a fiú. Sometime down the line of the pregnancy, Indra noticed she made a mistake. És ahogy haladt előre a várandóság, akkor Indra észrevett egy hibát. So then Indra entered into the womb of Diti. És akkor Indra belépett Ditinek a méhébe. And he cut the womb
into 7 pieces. The embryo or the womb? The embryo. És akkor az embriót akkor 7 darabra vágta Indra. Yeah, and then just to make sure, he cut those 7 pieces again. És csak hogy biztosra menjen, akkor a 7 darabra vágott embriót még darabonként 7 darabra vágta. And eventually they had 40. The embryo was cut into 49 pieces. És ilyen módon akkor 49 darabra vágta az embriót. And these became the 49 maruts. Ők lettek a marutok, akik 49-en vannak. But through what Indra didn't know is that through the practice of this Vaishnava regulation, Diti's heart was purified. De ami történt, amiről Indra nem tudott, hogy a Vaishnava gyakorlatnak köszönhetően Ditinek a szíve megtisztult. And so actually these maruts, these 49 maruts became Indra's friends. És ilyen módon akkor a 49 marut Indrának a barátjává vált. So that's how the 6th canto ends. Így végződik a 6. ének. Now I wanted to reflect on a key aspect of today's topic. Szerettem volna felidézni a mai témánknak egy fő aspektusát. Yeah, so Citraketu's pastime here, it reminds us of the temporality of material relationships. Citraketunak a története emlékeztet bennünket arra, hogy az anyagi világban a kapcsolataink mennyire átmenetiek. So many names. Annyi név van. So many people. Annyi ember. But we have to absorb the fact that everyone is just a river of names. De igazából magunkba kell szívnunk azt a tényt, hogy mindenki, minden egyes lélek semmi más, mint neveknek a folyama. Look around at those people who you're most attached to in this life. Vizsgáljátok meg azokat a személyeket, akikhez ebben az életetekben a legjobban ragaszkodtok. Did they mean anything to you in your previous life? Előző életetekben jelentettek számotokra valamit is? Probably not. Valószínűleg nem. Will they mean anything to you in your next life? Fognak ők nektek a következő életetekben jelenteni valamit? Probably not. Valószínűleg nem. So then what are we so attached to? Akkor mihez ragaszkodunk annyira? Throughout Bhagavatam, there are various analogies given to impress this insight into our hearts. A Śrīmad-Bhāgavatamban annyi példa van, aminek az a célja, hogy ezt mélyre vigye a szívünkben, ezt a megértést. We said something about the tourist meeting in a hotel. Check in, check out. Emlékeztek róla, hogy említettem ezt a példát, amikor egy hotelba bejelentkeznek, meg kijelentkeznek a vendégek. Temporary interaction. Pillanatnyi átmeneti kapcsolódás. And often so superficial. És általában olyan felszínes, felületes. How superficial are relationships these days? Napjainkban mennyire felszínesek a kapcsolatok. Man and woman come together. They enjoy for some time. And then they get bored of each other. So superficial. Férfi és nő összejönnek, élvezik egymás társaságát, aztán megunják egymást és szétválnak. Nagyon felszínes. But the attachment is so deep. De a ragaszkodás nagyon mély. What for? Miért? Minek? Travelers in a restaurant. Yeah, same kind of thing. Utazók egy étteremben. Sticks meeting in the river. Amikor a botokat összesodorja a hullám a folyóban. Fallible soldiers in an army. This is from the 2nd canto. A második énekben van ez. Esendő katonák egy háborúban. Deha patyat kalata tradishva atma senyeshva asatsapi pramatto nidanam pasyanna pina pasyati. Desham pramatto nidanam pasyanna pina pasyati. It describes how deha, this body. Arról van szó, hogy ez a test, ez a déha, apat, your family, a család, one's wife, az embernek a felesége, and so many friends, family connections, és a barátok, a családi kapcsolatok. All of them are fallible soldiers, it says. Mindannyian, és úgy mondja a vers, hogy akkor esendő katonák. They'll die. Meg fognak halni. And leave you all alone. És magadra fognak hagyni téged. The question is, who's going to die first? A kérdés az, hogy ki fog hamarabb meghalni. You or them? Te vagy ők. This is Bhagavatam. Ez a Śrīmad-Bhāgavatam. But it's true. De igaz.
And we have to come to terms with this reality. És ezzel a valósággal akkor kapcsolódnunk kell. Everything that we're so attached to in this world is actually in reality so superficial, so temporary, and so unreal. Minden a ragaszkodásunk vagy kapcsolatunk, ami ehhez a világhoz fűz bennünket, igazából nem valóságos, nagyon pillanatnyi és átmeneti. Yeah, fallible soldiers. Esedő katonák. Dreams that will end. Olyan álmok, melyek véget érnek. In a dream, you may dream of so many wonderful friendships. Egy álomban annyi csodálatos barátságról álmodhatsz. A nice society. Szép társadalom. Wonderful interactions. Csodálatos interakciók. Such a nice world you create in the dream. Egy álomban az ember olyan szép álomvilágot tud létrehozni. But then you wake up. De aztán fölébredsz. And the dream ends. És az álomnak vége van. And you realize that's all it was. És rájössz arra, hogy ez nem volt más, csak egy álom. A nice dream. Nem volt más, csak egy álom. And then elements scattered by the wind. És aztán ott van, hogy szél által szétszór dolgok. Yeah. So the wind brings together two clouds. A szél összefúj két felhőt. They connect. Összeérnek, összefolynak. And then they part again. De aztán lehet, hogy újra elválnak útjaik. Grass floating across. They come together and then they separate again. Amikor fű úszik a víz tetején, az is akkor találkozik, de aztán a hullámok elsodorják. You have a cotton field, wisps of cotton come together, connect, and then separate again. Van egy gyapott mező, és akkor a gyapott szálakat a szél összefújja, találkoznak, de aztán a szél szétfújja őket, és újra soha többé nem találkoznak. And particles of dust, similar. És a por részecskéi, az ugyanaz, vagy homok, az ugyanaz, hasonló. These aren't from my imagination, these are verses. Ezek nem az elmémnek, vagy a képzeletemnek a szüleményei, hanem ezek konkrét versek. Yeah, so everything is temporary. Minden átmeneti. And Bhāgavatam again and again and again is reminding us of this. És a Bhāgavatam újra és újra emlékeztet bennünket erre. Nothing is temporary. And therefore, are we living a lie? Semmi sem örökké tart, ezért igazából egy hazugságban élünk. Is this whole world a lie? Ez az egész világ egy hazugság. We have to ask ourselves. Meg kell magunktól kérdezni. Okay, so it's not all doom and gloom, don't worry. Jó, akkor most azért ne ássuk el magunkat, ne aggódjatok. At the same time, okay, so this is one side. So I just said, okay, there is good reason for us to be detached from this world. Okay, so ez az egyik oldal, hogy jó okunk van arra, hogy elkülönüljünk ettől a világtól. And this is what as devotees, we struggle with the most. És ez az, amivel baktaként a legtöbbet küzdünk, vagy harcolunk. But Krishna consciousness is very much the middle way. De a Krishna tudat az igazából egy középút. The golden mean, a balance. Ami azt jelenti, hogy egyensúly. Nanirveno natya sakto, not too detached, not too attached. Ugye ez egy ilyen középút, hogy nem szabad túlságosan ragaszkodni, de nem szabad túl elkülönültnek sem So lenni. the question is then, how do we interact in this world? Ez a kérdés felmerülhet, hogy akkor hogyan alakítjuk ki a kapcsolatainkat ebben a világban. Because the tendency is to become very attached. Mert a hajlam az ott van, hogy nagyon erősen ragaszkodjunk. I've just emphasized becoming very detached. De most ugye azt hangsúlyoztam, hogy mennyire elkülönültnek kell lennünk. The reality is somewhere in between. De a valóság az a kettő között van valahol. Yeah. Because how do we navigate through life? Mert hogy hogyan tudunk átkelni az életünkön, vagy keresztül menni az életen. If we consider this extreme that actually everything is meaningless and useless, hogyha valaki úgy gondolkozik az életben, hogy minden haszontalan és felesleges, then how do we function in this world? de akkor hogy tudunk funkcionálni ebben a világban? So we have to think about how we have to be attentive in this world. Azon kell gondolkoznunk, hogy hogyan tudunk nagyon figyelmesek lenni ebben a világban. Without becoming too attached to this world. Anélkül, hogy túlságosan elkezdenénk ragaszkodni ez a világhoz. Yeah.
So we're reminded to remain aloof from the world. Arra emlékeztetnek bennünket a szentírások, hogy maradjunk elkülönültek a világtól. Building a sandcastle and then the tide comes in. And Mert hogyha homokvárat építünk és jön a dagály, akkor mindet elmossa. but then we experience that in order to make any progress in this world, if you have a business, in order to progress a business, if you have a career, in order to move forward, there has to be some engagement. De azt is tapasztaljuk, hogy ha az ember akarja építeni a karrierjét, vagy céget épít, akkor abba úgy el kell valamennyire merülni. For relationships to work, there has to be some depth to that relationship. Ahhoz, hogy működtessünk kapcsolatokat, hogy egy kapcsolat működjön, annak kell, hogy legyen valamilyen mélysége. So some attentiveness is needed Szóval a figyelmesség arra szükség van. without becoming attached. Anélkül, hogy elkezdenénk ragaszkodni. So we have to consider, when does genuine concern and responsibility evolve into an unhealthy attachment? So we have to consider, when does a genuine concern for things of this world evolve into an unhealthy level of attachment? Szóval azon kell gondolkoznunk, hogy amikor valakinek van egy egészséges viszonya, vagy egészséges módon kapcsolódik az anyagi világ dolgaihoz, hogy mi az a pont, amikor az egészséges kapcsolódás egészségtelenné válik, vagy túlságos ragaszkodás születik belőle. Is it possible to cultivate a spiritually elevated consciousness? Lehetséges igazából lelkileg emelkedett tudatot kialakítani? While sensitively dealing with relationships and responsibilities in this world. Miközben érzékeny módon próbálunk kapcsolódni ebben az anyagi világban. Kapcsolatokat ápolni ebben az anyagi Every világban. devotee has to figure out in their own life how to strike this balance. Minden baktának a saját életében ki kell találni, hogy ezt az egyensúlyt, ez hogyan alapozza meg, vagy hogyan teremti meg. So there's a comparison between the endeavor and the result. Van There's a comparison. Összehasonlítása. Please say it again. So there's some sort of comparison. We have to strike the balance, or assess the endeavor and the result. Ugye mindig akkor fel kell mérnünk a törekvésnek a mértékét és azzal kapcsolatban megszülető eredményt. So a devotee, an attentive person, looks to craft the perfect endeavor in life. Szóval egy bakta, egy igazi törekvő, akkor kitalálja azt, hogy hogyan lehet tökéletes módon törekedni ebben az életben. To make sure that somehow they can produce the best effort in whatever they do. Hogy valahogy a legjobb fajta erőfeszítést meg tudja tenni ebben a világban. But Krishna says, Karmaniya vidikaraste mafaleshu kadachana. Your duty is to endeavor, you have no right over the result. De Krishna mondja ezt a Bhagavad Gítában, hogy neked egy dolgod van, az, hogy törekedjél, vagy erőfeszítést tegyél, de az eredményre nem tarthatsz igényt. So an attached person focuses on the result. Szóval egy olyan személy, aki ragaszkodik, ő az eredményre fókuszál. Realizing the result they want. Próbálja megvalósítani azt az eredményt, amit el akar érni. So an attentive person is not indifferent to the result, but knows that that depends on Krishna. An attentive person is not indifferent to the result. Egy figyelmes személy, ő nem közömbös az eredményt illetően. But knows that it depends on Krishna. De tudja azt, hogy végső soron Krishnától függ. And so they will endeavor. Szóval fog erőfeszítést tenni. But a devotee's focus is on producing the best endeavor for Krishna's pleasure. De egy bakta arra fókuszál, vagy arra figyel, hogy a legjobb fajta erőfeszítést tegye Krishnáért. And that's the same in relationships. És a kapcsolatokra ugyanez igaz. You have to try your best. Próbálnod kell a tőled telhető legjobbat hozni. Now, for a devotee, whatever they do is based on spiritual intelligence. Egy bakta életében bármit is tegyen, az a lelki intelligencián alapul. An attentive person cultivates transcendental knowledge. Egy figyelmes személy, ő kultiválja, gyakorolja a lelki intelligenciát. They understand what the purpose of their endeavor is.
tudja és érti, hogy az erőfeszítésének, a törekvésének mi a célja. Whereas an attached person will base everything on emotion. Ezzel szemben valaki, aki ragaszkodás alapon működik, ő mindent érzelmi módon ítél meg, vagy érzelmi módon viszonyul mindenhez. Fleeting emotions, they come and go, they change all the time. Ugye az érzések, azok jönnek-mennek, folyamatosan változnak. Yeah. So, at the same time, an attentive person, it's not that he's not emotionally involved. És ugye persze, hogyha van egy figyelmes személy, ez nem azt jelenti, hogy ő érzelmileg nem vesz részt egy dologban. He's not emotionless. Nem érzelemmentes. But everything he does, an attentive person will be based on knowledge and intelligence. De bármit tesz, akkor egy ilyen személy mindig az intelligenciáját veszi alapul. And then an attentive person, whatever they do, it will be with the backdrop of the spiritual reality. És egy figyelmes személy bármit tegyen is, mindig a háttérben ott lesz számára a lelki valóság. They're functioning in the real world. A valódi világban funkcionál. But they always have in mind the spiritual reality. De mindig ott van a tudatában a lelki valóság. Whereas an attached person is engrossed and entangled in the temporary. Hogyha viszont beszélünk egy olyan szeméről, aki ragaszkodik, ő az átmeneti anyagi világ kötelékeiben van. And they tend to be oblivious to the bigger picture. És hajlamos egy ilyen személy arra, hogy ne vegyen tudomást a nagyobb képről. So the attentive person, he's practical. Szóval ott van egy figyelmes személy, And simultaneously, ő nagyon gyakorlati. And simultaneously transcendental. És ezzel egy időben transzcendentális. So I've done that quite quickly. It requires some contemplation. Elég gyorsan átmentem ezeken, ezt úgy meg is kell emészteni, gondolkozni kell rajta. What does this all mean practically? Ez gyakorlati szempontból mit jelent mindez? So I was just reflecting on Queen Kunti's prayers. Ugye csak visszaemlékezve Kunti királynő imáira. Way back in the first canto. Ez réges-régen volt, még az első ének kapcsán beszéltünk róla. Maybe 2 years ago, I think, in January. 2 éve januárban. You know, we did Queen Kunti's prayers. Amikor Kunti királynő imáiról beszélgettünk. And she addresses this topic. És ő beszél erről a témáról. Śrīmad-Bhāgavatam, can you read the first Hungarian? Ó univerzumra, univerzum lelke, ó univerzum formájának személyisége. Kérlek szakítson a szeretet kötelékét, melyek rokonaimhoz, a Pándavákhoz és a Krisnához fűznek. So even Queen Kunti, még Kunti királynő is, Kunti is saying, sever my attachments. Még ő is azt mondja, hogy szakítsd el a kötelékeimet. Sever my tie of affection for my children. Vágd el a ragaszkodásomnak a kötelékeit, ami a gyermekeimhez fűz engem. So what does this mean? Ez mit jelent? Prabhupada explains in the purport. Prabhupada beszél róla a magyarázatban. Well, let's just read the next verse because it also gives an insight into, okay, why sever? És olvassuk el a következő verset, mert az bepillantást nyújt abba, hogy miért kéri ezt, hogy legyen elvágva, vagy elszakítva. Zolipru, can you read? Zolipru. Ó Madúra, amint a Ganges örökké zavartalanul hömpölyög a tenger felé, hadd húzódjam én is állandóan hozzád, anélkül, hogy bárki másra irányulna figyelem. This is the purpose of detachment, healthy detachment. Ez a célja az egészséges elkülönülésnek. Because I want my mind, my heart, my being to be absorbed in Krishna without hindrance. Azért, mert szeretném, hogy mindenem, a szívem, a lényem, akkor elmerüljön, az elmém elmerüljön Krishnába mindenfajta akadály nélkül. And therefore this topic receives emphasis throughout the Bhagavatam. Ezért ez a téma mindig hangsúlyt kap a Bhagavatam egész művében több helyen. But then Srila Prabhupada explains further in his purport. De aztán Srila Prabhupada magyarázatában ezt még jobban kibontja. Mataprabhu, can you read? Máté, elolvasnál? Az
odadó szolgálat tökéletességét akkor éri az ember, amikor minden figyelmét az Úr transzcendentális szerető szolgálatára irányítja. Can you read that one more time because it's very important. Elolvasnád még egyszer, ez a lényeg. It's the essence of Krishna consciousness. Ez a Krishna tudatnak a lényege. Az odadó szolgálat tökéletességét akkor éri el az ember, amikor minden figyelmét az Úr transzcendentális szerető szolgálatára irányítja. What? Continue. Ha valaki véget vet minden más ragaszkodásnak, az nem azt jelenti, hogy teljesen most elutasítja a nemesebb érzéseket, például a mások iránti szeretetet. Ez lehetetlen. Az élőlénynek, bárki legyen is, kell, hogy legyenek ilyen érzései mások iránt, mert ez az élet jele. A család, a társadalom, az ország iránti úgynevezett szeretet az érzékkielégítés különféle mozzanataiból áll. Amikor ez a vágy az Úr kielégítése utáni vágya alakul át, akkor azt odadó szolgálatnak nevezik. How do I relate to my children? Hogyan viszonyuljak a gyerekeimhez? Actually, they're Krishna's children. Ők Krishnának a gyerekei. And I want them to become perfect, pure devotees. És szeretném, hogyha tökéletes, tiszta baktákká válnának. And this is my service to them. És ez az én szolgálatom, amit ajánlok nekik. This is my real gift to them. Ez az én igazi ajándékom, amit adhatok nekik. And this is how one relates with everyone around them. És egy bakta mindenkivel, aki körülötte van, így viszonyul. And the more one is experiencing Krishna consciousness, the more enthusiastic and effective they are in giving that to those around them. És valaki minél mélyebb Krishna tudattal rendelkezik, annál lelkesebb és annál hatékonyabb abban, hogy a körülötte lévőket baktákká tegyen. So supreme affection, tehát a legfelsőbb ragaszkodás, supreme attachment, legmagasabb rendű ragaszkodás, is to give people Krishna. Az az, hogy embereknek adni Krishnát. And then there's more. Prabhupada is explaining more. És Prabhupada itt még többet mond. Banumati Mataji, can you? Banumati Mataji. Néha egy baktát szolgálat értékesebb, mint magához utal szolgálni. Itt azonban Kunti Dévi a családi kapcsolat miatt ragaszkodott a Pándavákhoz és a Visnukhez. A ragaszkodás ilyen hiteléke az anyai kapcsolatok értelmében nem jár, mert a test vagy az elme kapcsolatai a külső energia hatására jönnek létre. A valódi kapcsolatok a lélek és a legfelsőbb lélek viszonyában megalapozott kapcsolatok. Amikor Kunti Dévi el akarta válni családi kötelékeit, akkor a test kapcsolatára gondolt. Az anyai kötöttség oka a test alapjára ismert kapcsolat, míg a lélekhez fűződő viszony szabadságot eredményez. I just remembered when a few years ago my mother got initiated. My mother. Ez visszaemlékeztetett arra, hogy néhány évvel korábban anyukám is avatást kapott. It was actually online. She was in London and we were in New Vrajadam. Igazából online volt ez az avatás, ő ott volt Angliában, mi pedig Új Vrajadamban voltunk. It was COVID time. Ez a Covid időkben történt. And so I had a donation from my mother to give to Maharaj. Volt adomány, amit anyukám nevében adtam Maharajnak. And so I gave Maharaj the envelope and I said, Guru Maharaj, this is from my mother. És odaadtam a borítékot Maharajnak, és akkor mondtam, hogy Guru Maharaj, anyukám küldi ezt a borítékot. He said, from who? Kérdezte, hogy kicsoda? I said, I thought he didn't hear, so I said, Guru Maharaj, it's from my mother. És akkor azt hittem, hogy nem hallja, és akkor mondtam, hogy Guru Maharaj, anyukám küldi ezt a borítékot. He said, from who? És akkor kérdezte, hogy kicsoda, ki küldi? I said, Ujjayashri Devi Dasi. És akkor mondtam, hogy Ujjayashri Devi Dasi. How do we relate to people? Hogyan viszonyulunk emberekhez? Lesson. Tanítás. That actually everyone's a devotee of Krishna. Hogy mindenki Krishnának a baktája. And we have to relate to him in this way. So what Queen Kunti is saying here is that she wants to sever her ties with the Pandavas. És akkor ugye mit látunk itt, hogy Kunti szeretné a Pandavákkal való kapcsolatát elvágni. But the Pandavas are devotees. De a Pandavák ők bakták. They're pure devotees. Tiszta bakták. Why does she want to detach from her pure devotee sons? Miért akar elkülönülni a saját bakta fiaitól? Because part of that attachment was out of kinship. Mert ennek a ragaszkodásnak egy része, ez a családi kötelékből fakad. Prabhupada says due to family relation.
Prabhupád úgy mondja, hogy családi kapcsolatnak köszönhetően. And this attachment gets in the way of our relationship with Krishna. És ez a fajta ragaszkodás a Krishnával való kapcsolatnak az útjába áll. So, what does this mean? It means that we have to learn, as we said, to strike a balance. És mit mond ez a számunkra? Ez ugye azt jelenti, hogy meg kell tanulnunk gyakorolni az egyensúlyt. And life teaches us to balance. In so many ways we're being reminded of that. És az élet tanítja nekünk ezt az egyensúlyt, annyiféleképpen kerül számunkra ez hangsúlyozva. Children grow up, become independent, fly the nest, do their own thing. A gyerekek felnőnek, kirepülnek a fészekből, csak csinálják a saját dolgukat egy idő után. Couples who at one point can't get enough of each other and arm in arm, hand in hand, constantly, 24/7. Párok, akik volt olyan idő, amikor nem tudtak meglenni egymás nélkül, és egyfolytában egymás kezét fogták, és mindig együtt voltak. After a period of time, whether it's 6 months, a year, 2, 3, not much longer, become sick of each other. És nem telik el sok idő, 6 hónap, 1 év, 2 év, 3 év, akkor már csak így elegük van egymásból. So then we have to learn how to come together and share Krishna with one another. Meg kell tanulnunk azt, hogy jövünk össze, és hogy osztjuk meg egymással Krishnát. And support one another to advance in Krishna És consciousness. hogyan tudjuk egymást abban támogatni, hogy tudjon a másik fejlődni a Krishna tudatban. Devamitra Maharaj says that a mature, I'm sure others say it too, but I read it from him, that a mature relationship, a mature marriage is when the husband and wife, they become friends. Devamrita Maharaj mondja ezt a dolgot, hogy egy érett kapcsolat az az, amikor a házasságban a férfi és a nő barátokká válnak. Friends who are helping and inspiring one another on the path of Krishna consciousness. Barátok, akik a Krishna tudat útján segítik egymást és támogatják egymást. Because they have that and they know the best way to show love and affection, the best way to serve is to support the other in their goal of life. Mert tudják azt, hogy a legjobb módja annak, hogy egymást segítsék, egymást szolgálják, vagy boldoggá tegyék, az, hogy segítik egymást az élet legmagasabb rendű céljának elérésében. That doesn't mean they ignore, the wife won't cook for the husband. Ez nem azt jelenti, hogy elhanyagolják a kötelességüket, hogy a feleség nem főz a férjének. No, the car's broke down, the husband says, yeah, Krishna will sort it out. Lerobban a kocsi, és akkor a férfi mondja, hogy majd Krishna elintézi. No, they fulfill their responsibilities. Nem, beteljesítik a kötelességeiket. But those are by and by, they'll happen. That's part of living in this world, that's natural. De ez ilyen természetes dolog olyan értelemben, hogy ez úgy együtt jár az élettel, ezek történnek így is, úgy is. That's not the goal, it's not the focus, it's not the center. Nem ez van a középpontban, nem ez a cél, nem ezen van a figyelem. Krishna is the center. Krishna van a középpontban. So what Queen Kunti is saying is sever this attachment in my heart from my sons. Kunti azt mondja, hogy elvágni a fiaim iránt érzett ragaszkodásomat. They're devotees. Bakták. So this is the how to really understand this whole pastime of Citraketu, his son, Harshashoka, etc. How to really put it into context. Hogy hogyan tudjuk ezt az egész történetet, Keftel és Citraketu, a fia, akkor kontextusba rakni. And what does it really mean for us És now? igazából mit jelent számunkra most? Does that answer your question, Mataji? No. Ez választ adott a kérdésedre, Mataji? No, please. Kérlek. Igazából én most nem fejeztem ki magam valószínűleg világosan. Én arra gondoltam, hogy a Parvati-dévi megátkozza Citraketu Maharajot, hogy ezt elfogadja, ezt az átkot, és hogy mi hogyan tudunk hasonló módon When Parvati Devi curses Citraketu Maharaj, if we happen to be in the same situation, how can we deal with that? Patience and tolerance. Krishna says to Arjuna in the Bhagavad Gita, Tam Stitikshasva Bharata. Ez türelem és tolerancia, Krishna ugye ezt mondja Arjunának a Bhagavad Gitában. It's good to be philosophical about life. Jó, amikor az ember filozófiai szempontból áll hozzá az And élethez. actually life forces us to be philosophical.
Igazából az élet arra buzdít bennünket, vagy kényszerít minket, hogy filozófikusak legyünk. If we take everything personally in life, then we'll constantly be in pain. Hogyha mindent merre szívunk, vagy személyes dolognak veszünk a világban, akkor folyamatosan fájdalomok közepette lesz az életünk. We have to really contemplate Shastra. Mélyen meg kell értenünk a sásztrát. And use that. Bhakti Tirtha Maharaj called the insights of Shastra to be spiritual technologies, he said. Bhakti Tirtha Maharaj ezt úgy definiálta, hogy úgy fogalmazta meg, hogy spirituális technológiák, amik a sásztrában benne rejlenek. Mindsets which help us to deal with the various situations that the world throws at us. Olyan tudatállapotok vagy hozzáállások, amelyek segítenek abban bennünket, hogy tudjunk viszonyulni a világ eseményeihez. One of those is that not a blade of grass moves without Krishna's sanction. Az egyik ilyen az, hogy egy fűszál sem mozdulhat Krishna akarata vagy engedélye nélkül. And then the next thought is, so then why is Krishna allowing this to happen to me? És a következő gondolat, ami ezt követi, hogy Krishna vajon miért engedi, hogy ez történjen? What do I learn? Mit tanulok belőle? Krishna has a plan. Krishnának van egy terve. I just see the now. Én csak a mostot látom. Quick story. Rövid történet. There was a king. Volt egy király. He'd love to go hunting. Szeretett vadászni. And so, you know, he'd go hunting, and then he had an advisor. Így elment vadászni, és volt egy tanácsadója. And the advisor would go with him everywhere. És a tanácsadó mindenhová vele tartott. So then one day he was out hunting, and his arrow slipped. Egyik nap, amikor vadászott, akkor megcsúszott a nyilvesszője. And his thumb got cut off. És levágta a hüvelykujját. If anyone knows anything about archery, then you know that if you don't have a thumb, you can't shoot a bow and arrow anymore. Hogyha valaki ismer, van tudása az ijászatról, akkor tudhatja, hogy hüvelykúj nélkül mit sem ér a tudás. Tehát nem fog működni az ijászat. It's his favorite activity. This was his favorite activity. Ez volt a kedvenc szórakozása, vagy kedvenc tevékenysége. Released the pressure of life. Így tudott megszabadulni az életnek a stresszétől. And when he gets home, what does his advisor say? És amikor hazaér, akkor mit mond neki a He had tanácsadó? this phrase that he'd say all the time. Egy olyan dolgot, amit újra és újra mondott neki mindig. Everything that happens for a reason. Bármi, ami történik, okkal történik. So any situation, this was his first response. Bármi történt, akkor a tanácsadó mindig ezzel kezdte a válaszát. Vagy And usually it would make the king think. És általában ez így elgondolkodtatta a királyt. His most trusted advisor. Itt a legbelsőségesebb, vagy legbizalmasabb tanácsadójáról beszélünk. But this time when the king said this, when the advisor said everything that happened, so the king said, my thumb's been cut off, and he says, everything that happens for a reason. És akkor a király meséli, hogy levágtam, tehát hogy levágódott a hüvelykujjam, és akkor a tanácsadó megmondta, hogy hát bármi történik, az okkal történik. He said, you fool! Mondta neki, hogy te ostoba. What are you talking about? Miről beszélsz? How can this be for a reason? What is the reason behind this? Hogy lehet emögött valami magasabb ok? Don't you understand? My thumb has gone. Nem érted, hogy nincs többé hüvelykujjam? Why do I have you around me anyway? Egyáltalán miért vagy te körülöttem? Go to jail. Guards, arrest him. Börtönbe veled. Őrök, tartóztassátok le. So they put him in jail. Berakták a börtönbe. A few days later the king goes on an outing. Néhány nappal később a király elmegy kirándulni. And he's ambushed. És elfogják. Some man-eating cannibals come. Jönnek ilyen emberevő kanibálok. And they want to offer him to their Kali Ma. És Kali Mának akarják őt ajánlani. Before they eat him. Mielőtt megeszik, akkor fel akarják őt ajánlani. So they take the finest specimen in the group, and of course it's the king, and they take him to their deity. És akkor a csapat, akiket elrabolnak, akkor kiveszik a legemelkedettebb szemét, és ez persze a király, és akkor fogják. Just about to offer him. És már pont majdnem felajánlják. But his thumb is missing. De hiányzik az ujja. You can't offer an incomplete specimen. Egy
egy nem tökéletes alanyt nem lehet So felajánlani. they kick him out and let him go. Szóval akkor kirugdalják és engedik elmenni. And he's heading back home and he's reflecting. And he just remembers, hey, hold on, but he told me, everything that happens for a reason. És akkor, amikor így megy hazafelé, akkor így bevillan neki, hogy pillanat, pont erről beszélt a tanácsadóm, hogy minden okkal történik. Just when he said it, I didn't realize. Csak amikor mondta, nem értettem meg. Hindsight is a great thing. Ugye ez az utólagos bölcsesség, ez egy nagyon komoly dolog. So then he goes back and the first thing he does is takes his advisor out of jail and say, I'm so sorry. Ugye, amikor hazamegy, akkor az első dolog, amit tesz, hogy kiveszi a tanácsadóját a börtönből, és mondja neki, ne haragudj. As always, you were right. Ahogy mindig, most is igazad volt. And the advisor said, no worries. És akkor mondja neki a tanácsadó, hogy semmi baj. Actually, it's a good thing. Igazából ez egy jó dolog. I give you this advice all the time. I gave myself the same advice. És ugye mindig ezt mondom neked, de saját magamnak is ugyanezt a tanácsot adtam. Everything that happens for a reason. Bármi, ami történik, minden okkal történik. If you didn't put me in jail, hogyha nem raktál volna engem börtönbe, then I would have been with you. I go with you everywhere. akkor biztos, hogy veled tartok, mert hiszen én mindig veled megyek. They would have considered you to be an incomplete specimen. Mivel téged mivel nem teljes a tested, akkor elégtelennek minősítettek. Who would have been next in line to be offered to Kali Ma? Akkor Kali Mának kit ajánlottak volna föl helyetted? So I was put in jail. Everything that happens for a reason. És ugye engem bebörtönöztél, de minden, ami történik, okkal történik. We have to trust Krishna. Bíznunk kell Krishnában. Yeah, okay, so this is a general concept. Everything that happens for a reason. For devotees, everything that happens is Krishna. Szóval ez egy ilyen általános kijelentés, hogy minden okkal történik, de egy bakta életében bármi, ami történik, amögött ott van Krishna. And someone who has pure faith, a devotee who has pure faith, has that conviction in his heart. There's no doubt. This is Krishna. És ez a tiszta hit, amikor egy bakta bármi történjen is vele, azt gondolja, hogy nincs kétségem a felől, emögött Krishna áll. And therefore Citraketu is cursed. This is Krishna. Amikor Citraketut megátkozzák, akkor csak gondolja, ez Krishna. No complaints, no criticisms, no counter-cursing, acceptance. Akkor nem bukik ki, nem átkozza vissza, nem kezd el panaszkodni, nem kritizál, nem csak alázattal elfogadja. Because Krishna is my Lord and Master. Mert Krishna az én Uram és Mesterem. And even though I don't feel it now or realize it now, this is for my benefit. És lehet, hogy erre most nem tudok így rájönni, de még mindig a javamat szolgálja. Nem értem, hogy miért, vagy hogyan, de ez még mindig a javamat szolgálja. I just have to understand what Krishna's purpose is in allowing this to happen. Csak meg kell értenem, hogy Krishnának mi a célja vagy szándéka, és hogy miért engedi azt, hogy ez történjen. What quality does he want me to exhibit and develop? Milyen tulajdonság az, amit szeretne Krishna, hogy most kimutassak és fejlesszek? What example does he want me to set for my dependents? Krishna milyen példát akar, hogy állítsak azok számára, akikre én vállalok felelősséget? How does he want to correct me through this situation? Hogyan akar engem kijavítani ebben az adott helyzetben? Adjust my path, my trajectory in a better way. És akkor jobban tudom ilyen módon a pályámat belőni, az életpályán. And as we go through life and we see life constantly, what is Krishna's purpose? What does Krishna want? És hogyha megyünk keresztül az életen, és ezt folyamatosan fent tudjuk tartani, hogy mindig mindent úgy látunk, hogy Krishna ezt most miért csinálja, Krishna miért akarja. Then that becomes more and more of a habit, to see Krishna in everything and everywhere. Akkor igazából ez a szokásunká válik, hogy látjuk Krishnát mindenhol és mindenben. Chaitanya Charitamrita says, Dvaita Badra Badragyan, E Sabha Brahma, E Bala, E Manda, Sabha Mano Brahma. It says, this is good, this is bad, it's all an illusion born of the mind. És ezt a Chaitanya Charitamrita mondja, hogy ha valami jó vagy rossz, akkor igazából ez illúzió, csak az elmének a kitalációja, a szüleménye. Devotee's life, everything is good. Mert egy bakta életében minden jó. Because everything is guiding us, nudging us, or pushing us closer to Krishna. Mert minden akkor így piszkál bennünket, vagy így lögdös minket Krishna felé. Krishna's one program is to drag a sincere soul closer to him.
Krishnának egyetlen célja van, hogy egy őszinte lelket hogyan hoz magához egyre közelebb. 1-6-10. 1-6-10. 2 line purport. Két mondatos magyarázat, vagy 2 soros magyarázat. So important for life. Hihetetlen fontos When az élet Narad Muni's mother passes szempontjából. away and he's left alone, he has nothing but Krishna. When Narad Muni's Amikor mother, Narada Muninak az anyukája elhagyja a testét, és nincsen más, nem marad más neki, csak Krishna. it's either 6-9 or 6-10. Ez vagy 1-9 vagy 1-10. This is the way the Lord drags a sincere soul closer to him. Ez az a módszer, hogy az Úr egy őszinte lelket közelebb visz magához. Yeah, we need to be dragged. Igen, minket így húzni kell. We say dragged, kicking and screaming. Szoktuk ezt mondani, hogy így húzni, és akkor I rugdosva, want így the kiabálunk I közben. want the material world, it's nice. Nem, itt az anyagi világot akarom, olyan jó itt. And then you get kicked again. No, it's still nice. És akkor így megrugdos téged az anyagi energia. Nem, ez igazából nagyon jó. We just, Krishna nudges, Krishna így piszkál, and then a little stronger, akkor néha egy kicsit and a little erősebben, stronger, nem vagy and a nagyon little erősebb. stronger until we get the message. Egyre erősebben csinálja, amíg meg nem értjük a tanítást. It's up to us, De rajtunk múlik, all of us, mindannyiunkon. because there's one reality. Mert egy valóság létezik. We have a hole in the heart. It's the last thing I'm going to say. Utolsó dolog, amit fogok mondani, hogy van egy űr a szívünkben. All have a hole in the heart. Mindannyiunknak van egy űr a szívében. And we try and fit so many different, like a piece in the puzzle, the last piece in the puzzle. Ugye akkor, mint a puzzle-nak a darab, és itt van az utolsó darabja a puzzle-nak. And we try to fit this in, we try to fit that in, a nice car, a nice partner, a nice house, a nice this. És akkor próbálunk annyi mindent oda bepakolni, egy jó partnert, egy házat, egy autót, annyi mindent. And it doesn't quite fit into the piece. De ez valahogy úgy nem pont beleillik. And then we find that piece that we're looking for. És akkor megtaláljuk a puzzle-nak azt a darabját, amit mindig kerestünk. And it looks something a little like this. És egy kicsit így néz ki. It's Krishna. Mert ez Krishna. And we have to fit that piece into the puzzle of the heart. És a szívnek a puzzle-jébe bele kell őt illesztenünk. And if we learn to do that in life, És hogyha megtanuljuk ezt az életünkben, then there's no fear. Akkor nincs félelem. And it forms a basis upon really experiencing bliss despite all of the calamities surrounding us. És ez megteremti annak az alapját, hogy annak ellenére, hogy annyi viszontagság vesz bennünket körbe, még mindig boldogságot tapasztalunk. We should stop because it's way past time. Meg kell állnunk, mert már bőven túlfutottunk az időnkön. We summarized what we've been through, Ajamil, Daksha, Vritrasura and Citraketu. Ugye mindezeken átmentünk. Thank you so much for your time and attention. Nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmeteket. All of those who are here, as well as those who are listening online. Köszönöm azoknak is, akik itt voltak, és akik online hallgatják. It's so wonderful to be able to do these sessions for me. Számomra nagyon jó lehetőség, hogy tarthatom ezeket az előadásokat. I feel so grateful to you. Nagyon nagy hálát érzek irántatok. Giving me the opportunity to serve it like this. Köszönöm nektek, hogy adjátok ezt a lehetőséget, hogy ilyen módon szolgálhatlak benneteket. Because it's so purifying and inspiring for me in my own spiritual life. Mert a saját lelkiletem szempontjából ez nagyon tisztítólag hat és nagyon felemel. And in terms of the next canto 7, és a 7. éneket illetően we will continue later in the year. Az év későbbi időszakában fogjuk folytatni. Pencil is July. Ceruzával be lehet írni június-július. July. Július. Yeah, because I come back from America on the 2nd of July. Mert július 2-án térek vissza Amerikába. And then I need to work out what my plans are beyond that. És akkor onnan kell majd kitalálnom, hogy az év hátralévő részében mit fogok csinálni. But we will continue relatively soon with Canto 7. És viszonylag rövid időn belül akkor folytatjuk 7. énekkel. In the meantime, you're not alone. Mindeközben ugye nem maradtok magatokra. Because the best companion is Prabhupada's purports. Mert a legjobb társaság, vagy utitárs, az Prabhupádnak a magyarázata. I say this every week with a reason.
szándékosan, okkal mondom ezt minden alkalommal. Just to emphasize and re-emphasize and re-emphasize the importance of reading Prabhupada's books. Csak hogy hangsúlyozzam és újra hangsúlyozzam és kiemeljem a fontosságát annak, hogy olvassuk Prabhupád könyveit. If we vowed, I've said it, I'll say it again, if we vowed 16 rounds, 4 regs and an hour of reading, we'd have a different society. Ezt szoktam mondani, hogyha tényleg őszintén megfogadjuk azt, hogy 16 kört dzsapázunk, tartjuk a 4 szabályt, és napi 1 órát olvasnánk, akkor az egy más közösség lenne. A much more madhyam society. Sokkal inkább madhyam közösség lennénk. So please create a madhyam environment by reading and studying Prabhupada's books. Kérlek benneteket, hogy teremtsetek egy madhyam közösséget azáltal, hogy olvassátok és tanulmányozzátok Prabhupádnak a könyveit. Thank you again so much. Még egyszer nagyon szépen köszönöm. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai. Shri Radha Shyam Sundar ki, Jai. Shri Dānitai Vijay Gauranga ki, Jai. Srila Prabhupada ki, Jai. Nittai Gaur Premanandi, Hari Hari Bol. Ānanda Caitanya Prabhu ki. Gaura Bhakta Brinda ki. Jai.